Hare Krishna, everyone. Hare Krishna. Om Jnanati Mirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langaite Girim Yat Kripa Tamaham Bande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, everyone. Hare Krishna, welcome on this rather warm winter morning. Isten hozott benneteket ezen a kis meleg téli reggelen. And we're at the end of January almost. Már most majdnem a január végén járunk. And we are also completing the 5th canto today. És nem sokára, azaz ma befejezzük az 5. éneket. I'm going to go relatively quickly. Viszonylag gyorsan szeretnék haladni. Because there's a lot to get through. Mert nagyon sokat kell ma vennünk. I think I mentioned this in the previous session 2 weeks ago that there's many details here. Azt hiszem említettem a 2 héttel ezelőtti szemináriumon, hogy nagyon sok részlet van. And I was looking at it and I thought we could do 10 sessions and really get into the details. Ugye akkor választanom kellett, hogy csináljunk belőle 10 alkalmat, hogy tényleg belemenjünk a részletekbe. Or we could do one session just to give you an overview. Vagy pedig csinálunk egy ülést, és akkor csak ugye egy áttekintést adunk. And I decided on the latter. És az utóbbit választottam. Safer for me as well. Ez nekem is biztonságosabb. Why safer? Miért biztonságosabb? This is a difficult topic to penetrate. Ez egy nagyon-nagyon nehéz téma, hogyha mélyen el akarunk mélyedni benne. Very difficult to get to a point where you feel like, I know this. Nagyon nehéz eljutni arra a pontra, hogy úgy érezzük, hogy úgy értem. And to feel kind of comfortable with it. At least that's my experience. Legalábbis az én tapasztalatom az, hogy nagyon sokat kell beletenni ahhoz, hogy ugye az ember úgy nyugodtan eligazodjon benne. And we'll give some insights into that. Even Shukadev Goswami says the same. Shukadev Goswami is ezt mondja, és majd lesz egy pár ilyen. So when I read that, then I felt a little heartened or reassured. Ez úgy megnyugtatott engem. Okay, so let us do our prayers. Akkor mondjuk el az imákat. In call and response as usual. Ugye, ahogy szoktuk felelgetősbe. Try to enter into the heart of Sanatana Goswami. És próbáljunk meg Sanatana Goswaminak a szívébe beletekinteni. Feel a little bit of what he's feeling towards the Próbáljuk meg egy icipicit érezni azt, amit ő érez. Icipici, yeah, to really feel his experience when he's approaching Bhagavatam, the way he connects with Bhagavatam. Tehát, hogy ő hogyan közelíti meg a Bhagavatamot. Sarva Shastra Vipiyusha Sarva Shastra Vipiyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavatam Prabho Śrīmad-Bhāgavatam Prabho Kalidvanto Titaditya Aditya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Pathaya Prema Varshyakshārayate Prema Varshyakshārayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madeka Bandhu Matsangin Madguru Man Mahadhana Madguru Man Mahadhana Manishtarka Madbhagya Manishtarka Madbhagya Maddananda Namostute Madananda Namostute Sadhu Sadhu Tattayin Asadu Sadhu Tadayin Atini Chochatakara Atini Chochatakara Hanamuncha Kadachinmam Hanamuncha Kadachinmam Prem Narit Kantayospura Prema Hrit Kantayospura. Premadan Prabhu, can you read the first első magyarul? Olvasni. Igen, igen. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpöltek,
Ó, a védák legkiemelkedőbb, transzcendentális gyümölcse, ó, te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkövével rendelkezel, ó, te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Óra is megoldották életlevegőjét. Ó, Uram, te vagy a nap, amely felkelt, hogy elosztassa a Kali Juga sötétségét. Te valójában Krisna vagy, aki visszatért közé. Might you take the back? Sorry, I don't know your name. Oh, can you see? Nem baj. Vrudavli. Sorry. Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletteljes módonatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert a szó tagjaiból a tiszta Isten szeretet esője múlik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krisna inkarnációja van. Matici? Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítóm, ó nagy gazdagságom, ó megmentőm, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes hódolatomat ajánlom neked. Prabhu? Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté teszed a szentségteleneket, ó, a legelesettebbek felszabadítója, kérlek soha ne adj el. Kérlek nyilvánulj meg szívemben és torkomban a Krisna iránti tiszta szeretet kíséretében. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. So Bhagavatam gives saintliness to the unsaintly. Tehát a Bhāgavatam szenté teszi a szentségteleneket. As conditioned souls, we all have unsaintly desires. Mint a feltételekhez kötött lelkeknek, mindannyiunknak vannak szentségtelen vágyai. If you consider what a saint is, Gondolj csak meg, milyen egy szent. so unsaintly desires, unwanted. Ezeket a szentségtelen vágyakat, ezek nem kellenek. And as we enter into Bhagavatam, it has this effect of restructuring our consciousness. Hogyha elmélyedünk a Bhagavatamban, egy olyan hatása van, hogy átrendezi a tudatunkat. Molding our values. What? Molding our values. Alakítja a mi értékeinket. And gradually removing all of those things which are unwanted in the heart. Nashta prayeshu bhadreshu. És így fokozatosan kitisztítja azokat a dolgokat a szívből, amelyek nem odavalók. Some of this effect is noticeable, it's visible, you can feel it, experience it. Vannak olyan hatások, amelyek láthatók, amiket érzünk, megtapasztalunk. But like most of Krishna consciousness, the effect is imperceptible, Prabhupada says. De mint a legtöbb dolog a Krishna tudatban, ahogy Prabhupád mondja, a legtöbb változás az érzékelhetetlen. And you just realize over time that there is a transformation of heart taking place. És idővel aztán észrevesszük, hogy ténylegesen megváltozott a szívünk. One of the chapters of the second canto is entitled The Transformation of the Heart. Which canto? Second canto. A második énekben az egyik fejezetnek az a címe, hogy a szív megváltozása. And this is really what Krishna consciousness is about. The transformation of the heart. És tulajdonképpen erről szól a Krishna tudat, a szív megváltoztatása. And as we practice with seriousness, we see that the heart is transforming step by step, gradually. És hogyha komolyan csináljuk ezt a folyamatot, észre fogjuk venni, hogy a szív apránként, lépésről lépésre megváltozik. And the more we are able to see the Bhagavatam as the reality, és minél inkább tudjuk úgy látni a Bhagavatamot, mint a valóságot, place our heart at its lotus feet. Faith, have faith in the Bhagavatam. tehát, hogy legyen hittünk a Bhagavatamban. The more we'll see that we become moldable by the Bhagavatam's truths. És minél inkább van hitünk a Bhagavatamban, annál jobban fogjuk látni, hogy a szívünk és a vágyaink azok alakulnak. So the Bhagavatam becomes our reality. Tehát a Bhagavatam válik számunkra valósággá. What we see, what we feel, what we hear, that's material world. Amit hallunk, amit látunk, amit tapasztalunk, ez az anyagi világ.
but what we obtain from the pages of the Bhagavatam, this is reality. De az igazi valóság azt a Śrīmad-Bhāgavatam lapjairól kaphatjuk meg. But this becomes more and more of a possibility as we dedicate ourselves to the Bhagavatam, give our time and our heart. Minél inkább odaadjuk magunkat a Bhāgavatamnak, az időnket, a szívünket, annál inkább ez valósággá válik. It's a magical journey. Ez tulajdonképpen egy varázslatos utazás. Okay, so we started at the beginning of the month Ugye a hó elején kezdtük, with Rishabdev. Rishabdevvel. We heard about his 100 sons and his teachings to them. Hallottunk a 100 fiáról és az ő tanításairól, a fiainak. And out of them, we heard about Bharat Maharaj in the next session. És aztán a következő alkalommal Bharat Maharajról hallottunk. His rise, his fall, and then his rise. Az emelkedéséről, a leeséséről és az újra emelkedéséről. His 3 lives, the first as an emperor. A 3 életéről, az első életéről, amikor császár volt. Descending down to a deer life. Ami után aztán egy őz életbe esett le. And then to Jada Bharat. És utána, mint Jada Bharat. And Jada Bharat's teachings, instructions to the king Rahugana. És aztán Jada Bharat tanításai Rahugana király részére. And so this week, the third and final session of this 5th canto, we will be talking about Bhāgavatam Astronomy. És most a mai utolsó alkalommal a Bhāgavatam csillagászati tanításairól fogunk hallani. Interesting topic. Érdekes téma. Okay, so just to remind us all, we had this Swayambhuva Manu and Shatarupa. Csak emlékeztetőül, ugye Swayambhuva Manu és Shatarupa. And we heard about his various children. És hallottunk a különböző gyerekeikről. Last session, 2 weeks ago, we finished with the 15th chapter. És a legutóbbi alkalommal a 15. fejezettel végeztünk. Priyavrata has a son called... Priyavratának volt egy fia, akit úgy hívta, hogy... Correct. Agnidra. Agnidra. Agnidra has a son called... Neki volt egy fia, akinek az volt a neve, hogy... Nabi. Nabi. And Nabi has a son called... És Nabinak is volt egy fia, és úgy hívták, hogy... Rishabdev. Rishabdev. Correct. So this is the line. Ez a leszármazási vonal. And so we heard about Rishabdev. Hallottunk Rishabdevről. And then we heard about Rishabdev's son called Bharat. Aztán hallottunk Rishabdev fiáról, Bharatról. And then we heard about Priyavrata again. Utána ismét hallottunk Priyavratáról. After Bharat there was no ruler. Ugye Bharat után nem volt uralkodó. And therefore Priyavrata had to come in and retreat from the forest and go to the kingdom to rule. És Priyavratának a erdei visszavonultságából be kellett jönnie, és király el kellett foglalni a királyi trónt. And that's actually where this section that we'll be speaking about today comes in, from Maharaj Priyavrata. I'll explain. És itt aztán Maharaj Priyavratával túl kezdődik ez a rész, amivel foglalkozunk. So Jada Bharat and Rahugana, this discussion ends in the 13th chapter. A 13. fejezetben végződik Jada Bharat és Rahugana beszélgetése. And then we hear a little more from Shukadev Goswami and Parikshit Maharaj's discussion. Akkor egy kicsit Shukadev Goswami és Parikshit Maharaj beszélgetnek. And then today's session, which is chapter 16 till 26, the end of the 5th canto, is all Shukadev Goswami and Parikshit Maharaj. És a 16. fejezettől a 26-ig ez mind Shukadev Goswami és Parikshit Maharajnak a beszélgetése. And that is the 5th canto. És akkor ezzel vége az 5. éneknek. Today, Bhagavatam Astronomy. Na, akkor ma Bhāgavatam csillagászata. Cosmology. Kozmológia. Looking at the expanse of the cosmos. Az egész világ mindenség kiterjedésének áttekintése. And we'll understand after today's session, hopefully if we get that far, that this whole universe Tehát remélem, hogy a mai
mai alkalom után meg fogjuk érteni, hogy ez a világegyetem, which is so complex, ami annyira összetett, difficult to understand, amit annyira nehéz megérteni, to wrap our head around it and get a feel for what it's all about, how it's structured. hogy tudjuk a fejünkbe gyömöszölni, hogy ez hogy néz ki, milyen struktúrája van, How things move. hogy mozognak a dolgok. It's tough. Ez kemény. But ultimately, what is the purpose of all of this? De végül is mi is ennek a célja? The purpose of this whole system is for us ultimately to extricate ourselves from this whole cycle of birth and death. De végül is ennek az egésznek az a célja, hogy mire megértjük, hogy vonjuk ki magunkat ebből az egészből, ami ugye a születés és halál ciklusa, körforgása. Yeah. So in these chapters 16 to 26, we'll be hearing about various incarnations. Ebben a 16-tól 26. fejezetig tartó részben hallani fogunk a különböző inkarnációkról. Incarnations who come reside in various varshas. És ezek az inkarnációk különböző varságban vannak. We'll be hearing specifically about the Bhü-mandala. Fogunk hallani konkrétan a Bhü-mandaláról. And then the planetary systems. És a bolygórendszerekről. And a little bit about how those planets move. És egy kicsit arról is fogunk hallani, hogy ezek a bolygók hogyan mozognak. So we heard about Priyavrata. Hallottunk Priyavratáról. And how Priyavrata on his chariot, I mentioned this. Említettem, hogy Priyavrata ezen a szekéren. We'll talk about it a little bit more today, how he goes around on his chariot around the universe. És egy kicsit többet fogunk beszélni, hogy hogyan szekerezik körbe az univerzumban. And while going around with his chariot, he creates impressions on the És ahogy a szekerével körbe megy az univerzumban, különféle benyomásokat tesz. On the Bhü-mandala. A Bhü-mandalára. We'll explain what the Bhü-mandala is. Majd el fog magyarázni, hogy mi is ez a Bhü-mandala. But in doing so, he creates 7 oceans. Azáltal, hogy így körbe megy, 7 óceánt hoz létre. There's 7 oceans, and that creates 7 islands. És a 7 óceánban van 7 sziget. So how this topic begins is because Parikshit Maharaj says, hey, hold on, Shukadev Goswami, a few chapters ago, you mentioned this whole topic of Priyavrata Maharaj going around on his chariot. És ugye hát hogy is van ez, mert Parikshit Maharaj azt mondja a Shukadev Goswaminak, hogy várj egy kicsit, egy kicsivel korábban te említetted, hogy Priyavrata megy körbe az univerzumban. Hogy is van ez? Can you explain this a little bit more? What actually happened? What is that about? El tudod nekem magyarázni, hogy mi is történik igazán? So that question from Parikshit Maharaj opens up the topic which consumes the second half of the 5th canto. És ez a kérdés nyitja fel azt a témát, ami a 5. éneknek a második részét kitölti. Yeah, and therefore we hear about the entire structure of the universe. Fogunk hallani a világegyetem szerkezetéről. This is not my topic of what's the phrase? This is not my favorite topic, but it's not about being favorite. This is not my topic of expertise. That's what I want to say. Igen. Tehát ugye nehéz megfogalmazni, tehát nem vagyok szakértő ebben a témában. I've studied the basics. Megtanultam az alapokat. This is like my disclaimer. Disclaimer. Ez itt egy ilyen, az a bizonyos kis szakasz, amit odaírnak, hogy minden felelősséget elhárítunk. There's other areas which I may have a little more grip over, let's say that. Vannak részek, amiket talán jobban meg tudtam ragadni. But it's also something our devotee scientists are grappling with also. De ezzel még a tudós bakták is, tehát akik tudománnyal foglalkoznak, azok is azért úgy küzdenek. And for the TOVP, for example, there are various expert devotees who are really researching these chapters and the commentaries on them in order to come up with accurate structural depictions of the cosmology of the universe. Ugye az épülő védikus
TOVP, Temple of Vedic, védikus planetáriumot berendező, kialakító tudós bakták is azért keményen dolgoznak azért, hogy ezek a beállítások, ezek a szerkezetek, képek, ezek megfelelőek legyenek. Shukadev Goswami says, Shukadev Goswami mondja, this topic is tough. ugye ez egy ilyen komoly téma. Who would like to read this nice and loud? Valaki olvassa szépen. Someone who hasn't read Matepu. Nice and loud. A nagy Sri Shukadev Goswami így szól. Kedves király, az Istenség legfelsőbb személyisége anyagi energiája kiterjedésének nincs határa. Ez az anyagi világ az anyagi kötőerők, szattva-guna, rajzsa-guna és tammu-guna átalakulása mégsem tudja senki sem tökéletesen elmagyarázni, még akkor sem, ha olyan hosszú ideig él, mint Brahma. Az anyagi világban senki sem tökéletes, és aki tökéletlen, az nem képes pontos leírást adni erről az anyagi univerzumról, még hosszas elmékedés után sem. So this is a verse. Shukadev Goswami says this to Parikshit Maharaj, and therefore everyone. Tehát ugye ezt Shukadev Goswami mondja Parikshit Maharajnak, és ez mindenkinek szól. It's the beginning of this section, chapter 16. Itt kezdődik ez a rész. So we have to understand, therefore, before we really enter into the topic, we have to understand our limitation. Tehát mielőtt elmélyedünk ebben a témában, tudomásul kell vennünk a korlátainkat. We are limited in our ability to really understand this topic in its entirety. Tehát egyszerűen korlátozva vagyunk abban, hogy teljes mértékben ezt a témát magunkévá tegyük. It doesn't mean that the topic is not understandable, it means that we are insufficient. Tehát ez nem azt jelenti, hogy a téma érthetetlen, hanem azt, hogy mi nem vagyunk eléggé képesítettek. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he says in the introduction to the Brahma Samhita, his commentary on the Brahma Samhita. Sorry, who? Bhaktisiddhanta Saraswati. Bhaktisiddhanta Saraswati a Brahma Samhita kommentárjához írt előszabában ezt leírja. He says that people are apt to indulge in speculation. Azt mondja, hogy az emberek hajlamosak arra, hogy spekulációkba merüljenek el. Particularly on topics which are beyond their empirical experience. Különösen olyan témákkal kapcsolatban szeretik ezt tenni, amelyek a tapasztalati, tehát az empirikus tapasztalatszerzésükön túl vannak. So this is essentially what scientists do. Hát ez tulajdonképpen ez az, amit a tudósok csinálnak. They're dealing with a theme, a topic which, as Shukadev Goswami says, they can't understand. Olyan dolgokkal foglalkoznak, amiről Shukadev Goswami megmondta, hogy nem fogják megérteni. And therefore they speculate on the topic. Ezért spekulálnak a témán. They present it as fact. Úgy tálalják a véleményeket, mint tényeket. And fool the world. És bolondá teszik a világot. We have to understand that this is beyond our perception. Meg kell értenünk, hogy ez túl van a felfogó képességünkön. What we're discussing today, we can't see with our eyes. Amit ma meg fogunk beszélni, azt nem tudjuk a szemünkkel látni. We can only try to understand it through our mind and senses. Az elménken és az érzékeinken keresztül megpróbálhatjuk megérteni. And that's really absurd. Ez tulajdonképpen eléggé abszurd. Because our mind and absurd. Foolish, crazy. Yeah. Oh, sorry. So, and it doesn't work. Nem működik. Our mind and senses are insufficient to understand the topic. Az elménk nem elégséges ahhoz, hogy a témát megértsük. So, the Vedic process of acquiring knowledge is avaroha panta. We receive knowledge from above. A védikus megismerési folyamat az a felülről lefele haladó folyamat. Because we're limited. Mert korlátozottak vagyunk. And our ability to understand and grasp is therefore limited. És korlátozott a megértő képességünk. I'll give an example. Adok egy példát. Showing that our intelligence is limited or our words are limited. Our words, tehát korlátozott az is, hogy szavakkal mit tudunk leírni. Who comes first? The father or the son? Ki jön először, az apa vagy a fiú? Oops, sorry. Yeah. Ki jön előbb, az apa vagy a fiú? I mean, you know, in one sense, you look at the question and you think it's obvious, right? I mean, tehát ugye, ha feltesszük ezt a kérdést, azt gondoljuk, hát ez nyilvánvaló, nem? It doesn't even
require answering. It's obvious. Meg se kell válaszolni, hiszen ez természetes. The father comes before the son. Az apa megelőzi a fiút. You know, Krishna says, Aham bija pradapita. He's the seed-giving father. Krishna mondja, hogy ő a magot adó atya. Without the father, there's no son. Apa nélkül nincs fiú. And therefore it seems very logical, very clear. Where's the Tehát ez discussion? teljesen világos és logikusnak tűnik. However, there may be another way of looking at it. De nézhetjük ezt máshogyan is. What's the other way to look at it? Hát hogyan? The son comes before the father. Hogy a fiú jön az apa előtt. Sorry. Fiú előbb jön, mint az apa. On what basis? How do we say that this is the truth? Milyen alapon mondhatjuk, hogy ez igaz? Because until the son is born, the father's not a father. He's just a man. Tehát mielőtt a fiú megszületne, az apa az még nem apa. Yeah, Attól lesz apa, hogy a fiú megszületik. he becomes a father when the son is born. Ugye akkor lesz apává, amikor a fiú megszületik. So in that way, you could argue that the son comes before the father. Tehát ilyen alapon vitatkozhatunk, hogy a fiú előbb jön, mint az apa. But then there's a third perspective, maybe. De még harmadszorra is tudjuk ezt máshogyan. So the first two, you could argue this way, you could argue that way. Ugye akkor vitatkozhatunk így is, úgy is. But then you could also say that the father and the son appear at the same time. De azt is mondhatjuk, hogy az apa és a fiú egyszerre jelennek. The moment the son appears, at that very moment, the father becomes a father. Tehát ugye amikor a fiú megjelenik, akkor abban a pillanatban lesz apa az apába. There's no difference in the time lapse. Nincs különbség, az időkülönbség. So you could argue each one of these statements is true in its own right. Tehát tulajdonképpen mindezek az állítások a maguk módján igazak. However, if you look at it, they all seem to contradict each other. De hát ugye, ha ránézünk, akkor ezek ellentmondásosnak tűnnek. So then, if each one of them can in its own right be true, it is not a contradiction, rather it is a paradox. Igen, tehát hogy ez tulajdonképpen nem egy ellentmondás, hanem inkább egy paradox. A paradox, what does it mean? What is the Mit definition? jelent az, hogy paradox? Certain statements may be conflicting on their surface. A paradox az, amikor olyan állítások vannak, amelyek felszínesen ellentmondanak egymásnak. But if we go a little bit deeper, we see that they can all coexist. De hogyha mélyebbre megyünk, akkor megértjük, hogy ezek együtt is fennállhatnak. At first sight, they seem unreasonable. They can't all be true at the same time. Első pillantásra úgy tűnnek, hogy ez értelmetlen, nem lehet mind a három igaz. But in their own context, each one of them could be argued to be true. De a saját összefüggésükben mind a három igaz lehet. Therefore, when we're looking at matters of the universe, Tehát, hogy amikor nézzük a világegyetem témáit, you may hear statements about Bharatvarsha, for example. Ugye vannak ezek a kijelentések Bharatvarsáról. Statement number 1 may seem perfectly reasonable. Az egyes számú, az első kijelentés az teljesen értelmesnek tűnik. Statement number 2 A kettes számú may seem to contradict number 1. az úgy tűnik, mintha ellentmondana az egyesnek. But in and of itself, it may seem reasonable also. De önmagában az is érthető, vagy And then there may be another statement, észszerű. which again, there are many paradoxes in Shastra. A sásztrában nagyon sok paradox van. It is because we are limited in our perspective and Ez intelligence. azért van, mert a mi látásmódunk és megértésünk korlátozott. We are limited in our wisdom. A mi bölcsességünk is korlátozott. And this example just shows. It's a small És itt example lesznek majd példák erre to exhibit bőséggel. that. We have to be open to accepting this limitation of ours. Tehát nyitottak lennünk arra, hogy elfogadjuk nyitottnak kell lennünk arra, hogy elfogadjuk ezeket a korlátainkat. This is one element of what it means to approach the Bhagavatam with humility. És ez az egyik eleme annak, hogy a Bhagavatamot alázattal kell megközelíteni. And to approach Krishna and the representatives of Krishna with the conception that I do not know. És azzal kell közelítenünk a lelki tanítómesterünket, vagy a sásztrát, hogy nem tudhatom.
tad vidhi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti te jnanam jnaninas tattvadarshinaha. That you come in front of a spiritual master and basically what you're saying is, I don't know. Tehát megközelítjük a lelki tanítómestert, és azzal, hogy én nem tudok semmit. And you come with your begging bowl. Tehát tulajdonképpen egy ilyen koldus csészével közelítem. We say, in English we say like a blank slate. Olyanok vagyunk, mint egy tiszta palatábla. And I want to know, I want to understand. Szeretnék tudni, szeretnék megérteni dolgokat. And you're ready to receive. És kapni akarom ezt. So, Kész vagyok kapni. Igen. That allows our bowl to become full. That mentality allows our begging bowl to fill very quickly. Ez a mentalitás segít minket abban, hogy a koldus csészénk hamar megteljen. But it is the approach, it is the mood to approach Bhagavatam. És ez az a hangulat, amiben a Bhagavatamot meg kell közelíteni. Also. Ugyanúgy. And because this whole topic is multidimensional, there are many aspects to it. Ugye ez az egész téma, ez nagyon sokdimenziós, nagyon sokféleképpen lehet közelíteni. So Shukadeva Goswami alerts us to the fact that you may not understand everything here. Shukadeva Goswami felhívja a figyelmünket arra, hogy lehet, hogy nem fogsz mindent megérteni egyből. Okay, so I just skipped this. Okay, so we're looking at the structure of the universe. A világegyetem szerkezete. So today what we will discuss is the universe from the horizontal perspective. Ma a következőképpen fogjuk megbeszélni az univerzumot horizontálisan. And really what this is talking about, if anyone is not on the group, then there are slides available and one of the devotees can forward them to you if you need. Hogyha valaki nincsen rajta a WhatsApp csoporton, ahol kiküldtem ezeket a szlájdokat, diákat, akkor az jelezze, és akkor valaki át fogja neki küldeni. All of these slides are there in the group, they're available. Tehát ebben a csoportban az összes diát megosztottam. So, in the second canto, there's a verse 2:10:1. A második énekben van a 2:10:1-es vers. It says, Atra sarga visargascha sthanam poshnam uttaya manvantareshan kaka nirodho muktir ashraya. Shukadeva Goswami is describing that there are 10 topics of the Bhagavatam. Shukadeva Goswami elmondja, hogy 10 téma van a Bhagavatamban. And broadly speaking, each canto deals with one of these themes. És úgy nagyjából szólva minden ének egy-egy ilyen témával foglalkozik. Of course, Jiva Goswami then also says that each canto includes all 10 themes to some degree. Persze azt is mondja, hogy bizonyos mértékig minden énekben mind a 10 téma előfordul. Jiva Goswami. Ja, Jiva Goswami, bocsánat. Yeah. And so, but broadly speaking, one canto deals with one of these themes. De azért úgy nagyjából egy-egy ének egy-egy ilyen témával foglalkozik. So we discussed in the first canto, it deals with the topic of adhikar, the qualification to hear. Az első ének tehát az adhikárral, azzal a képesítéssel foglalkozik, hogy képesek legyünk hallgatni. So there are 12 cantos but 10 themes. De hiszen 12 ének van és 10 téma. So the first two cantos, the first is adhikar, the qualification to hear. Tehát az első, az adhikár, a hallásra való képesítettség. If anyone was here or has heard the first canto classes that we did, does anyone remember what the qualification to hear is primarily? Aki itt volt az első ének megbeszélésén, emlékszik-e arra, hogy mi is az első képesítés? Faith, good, but submission. Tehát hit, meghódolás. The qualification to hear. Tehát a hallás képesítése. Yes. Sorry? Eagerness. A mohóság. You weren't there in the sessions, though. Eagerness. Mohóság. The qualification to szomja. hear. Szomja. I need to Tudás know. szomja. Thirst to know. Tudás szomja. Parikshit Maharaj is going to die. Parikshit Maharaj meg fog halni. 7 days. 7 napja maradt. He needs to perfect his life.
el akarja érni az élet And tökéletességét. like any pure devotee, he thinks he's not perfect. És mint egy tiszta bakta úgy gondolja, hogy ő nem tökéletes. He is desperate to know about Krishna. Nagyon-nagyon kétségbe esetten tudni akar There's Krisnáról. nothing else he wants. Semmi más nem akar. He's done everything, been there, done that, got the t-shirt. Ő mindent megcsinált, mindenhol megkapta a pólót, minden. No interest in anything else. Semmi más nem érdekli. He just wants to know about Krishna. Tehát csak Krisnáról akar tudni. That's how to approach Bhagavatam. Így kell megközelíteni a Bhagavatamot. That's how to approach Krishna. Így kell Krisnát megközelíteni. We have so many access points to Krishna. Annyiféleképpen kapcsolódhatunk Krisnához. First and foremost, holy name, japa. Az a legelső az a szent név, a japa. Number 2, Bhagavatam. A kettes a Bhagavatam. Number 3, deity, the Lord. A harmadik az a Murti. Number 4, Vaishnavas. A negyedik a Vaisnavák. Guru, Vaishnavas. Guru, a Vaisnavák. So many access points. Annyi kapcsolódási pont van. We approach all of these with this mood. I need to know about Krishna. De minden ilyen kapcsolódási pontot úgy kell közelíteni, hogy én nekem tudnom kell, tanulnom kell Krishnáról. Even more serious, I have no other interests. Még komolyabban szólva, semmi más nem érdekel. I know there's nothing in this world. Sorry, I know there's nothing in this world. Tudom, hogy nincs semmi ebben a világban. It's an empty shell. Ez egy üres kagylóhéj. I just need to know about Krishna. Én semmi más nem akarok, csak Krishnáról So this tudni. is a mood that Parikshit Maharaj comes in front of Shukadev Goswami. Ebben a hangulatban közelíti meg Parikshit Maharaj Shukadev Goswamit. And that eagerness is rewarded. És ezt a tudásszomjat honorálják. He's drinking the Bhagavatam through his ears. A fülein keresztül issza a Bhagavatamot. Pibata Bhagavatam rasamalayam. So rasa, it's nectarian, so sweet. Rasa, ez nektár, ez annyira édes. And he's drinking that nectar through his ears. És ő issza ezt a all have nektárt. to do the same. Issza ezt a nektárt a fülein keresztül. And we all have to do that same thing. És nekünk is ezt kell csinálni. And so the first canto is really taking us to that. Tehát az első ének erre vezet rá minket. Number 2, second canto is sadhana. A második ének a szadanáról Okay, szól. I've heard, what do I do with it? Hogy amit hallottam, mit kezdek vele? Spiritual practice. How to A become lelki absorbed in the Lord. gyakorlat. Hogyan merülni erre az Úrban. And then the third canto is where this verse begins. Atra sarga. Sarga means primary creation. És akkor a harmadik ének azzal kezdődik, ez az elsődleges teremtés. And then the fourth canto is visarga, means secondary creation. A negyedik ének a viszargával, a másodlagos teremtéssel kezdődik. So atra sarga visargascha stanam. Canto 5 is stanam. Az ötödik ének a stanu. Stanam literally means a place where you can stay. A stanu azt jelenti, hogy egy hely, ahol maradhatunk. So here we find insights into the structure of the place where we're staying. Tehát, hogy itt akkor kapunk egy betekintést annak a helynek a struktúrába, ahol lehetünk. So we're not going to go into an engineering course on the structure of this building. That's not what I'm talking about. Most nem egy ilyen építőmérnöki kurzust fogunk, ami ennek az épületnek a struktúrájával foglalkozna, Rather, one of the main topics of this fifth canto is the structure of this universe. hanem inkább az ötödik ének eleme fő témájával, az univerzum szerkezetével. So first is a horizontal perspective, Bhü-mandala. Ugye az első az egy horizontális megközelítés, a Bhü-mandala. Next, then we'll be looking at the vertical perspective of the universe. Ezután az univerzum vertikális perspektíváját vesszük, The various planetary systems, különböző bolygórendszerek, the upper planetary systems, Svargaloka, felső bolygók, Svargaloka, Buvarloka, Bhuvarloka, the alsó bolygók, pokoli bolygók. yeah. Sorry. No, okay, so and then the lower planetary systems and the hellish planets,
and then the movements of all of these és utána planets. ezeknek a bolygóknak a mozgásairól. So this will give us some grip over the Bhagavatam cosmology. Ez így összességében a Bhāgavatam kozmológiája. So in the next 2 hours, we will cover these themes. És a következő 2 óra leforgás alatt ezeket a témákat fogjuk megbeszélni. Okay, some of you will have seen this chart before. Biztos, hogy van, aki már látta ezt az ábrát. Yeah, and this is focusing in on the spiritual world. Ez ugye a lelki világ. In the middle, we see Radha Krishna performing their wonderful pastimes in Goloka Vrindavan. És közepén van Radha Krishna, Goloka Vrindavan. This is the spiritual world. This is the goal of Gaudiya Vaishnavas. És ez a lelki világ, ez a Gaudiya Vaishnavák rendeltetési helye. Various Vaishnavas may want to go to the planets of the Vaikuntha. Vannak olyan Vaishnavák, akik a Vaikunta bolygókra pályáznak. There are unlimited Vaikuntha planets. Megszámlálhatatlan sok Vaikunta bolygó van. But there are more and more intimate, confidential places. De vannak még bensőségesebb, még bizalmasabb helyek. Even amongst the Vaikuntha planets, there is a hierarchy. Még a Vaikunta bolygók között is van egy hierarchia. And ultimately, Goloka Vrindavan is the topmost planet, the most confidential of them all. A Goloka Vrindavan is a legfelsőbb bolygó, a legbizalmasabb bolygó. They say in this place, every word is a song, every step is a dance. Ezen a helyen minden szó egy dal, minden lépés egy tánc, and every day is a festival. És minden nap fesztivál. Every act is an act of love. Minden cselekvés az szeretetteljes cselekvés. Then in the Vaikuntha planets it's described that there's no need for a sun or a moon. A Vaikunta bolygókon nincs szükség napra vagy holdra. These planets are self-illuminous. Ezek a bolygók önragyogók. And the Lord resides there in his various expansions. És az Úr különféle kiterjedésében ott van ezeken a bolygókon. There is Varahadev here. Ott van Varahadev. There is Nishingadev. Nisimhadev. And so many others. És sok más. The Bhagavatam gives us some of the incarnations. Bhagavatam ad egy összegzést az inkarnációkról. Ete chamsa kalapumsa Krishnastu Bhagavan Swayam Indrari Vyakulam Lokam Ridyanti Yuge Yuge. It describes that there are, I think, 28 different incarnations which are described in the run-up to this verse. 22. Ugye a verset megelőzően 28 or 22, something. 22 vagy 28 inkarnációt sorol fel. But it describes there are unlimited incarnations. De azt mondja, hogy korlátlan számú inkarnáció van. And each incarnation has its own planet. És minden inkarnációnak megvan a maga bolygója. And this whole spiritual cosmos, és ez az egész lelki világ covers 3/4 of the entire creation. Kiteszi az egész teremtésnek a 3/4. The other quarter is the material realm. A negyedik negyed az az anyagi világ. That's cool, isn't it? Okay, so now here we are. Itt vagyunk. So there is in between the spiritual world and the material world, there is the Brahma-jyoti. A lelki világ és az anyagi világ között van a Brahma-jyoti. Kailash, Sadashiva. Kailash, Shiva. Sadashiva. So he is actually he's Vishnu Tattva. Ő tulajdonképpen egy Vishnu Tattva. Okay. There is a Lord Shiva in the spiritual realm. Van egy Úr Shiva a lelki világban, who's Vishnu Tattva. Aki Vishnu Tattva. And then there is a Shiva who's in the material realm. He's the demigod Lord Shiva. És akkor van az anyagi világban a félisten Shiva. This is the original Shiva. Az eredeti Shiva az ott van fönt. From him comes incarnations. És akkor tőle jönnek inkarnációk. So in between, so there's this causal ocean, or the Viraja River. Itt van az okozati óceán és a Viraja folyó. Yes. And that's like the dividing line between the spiritual world and the material. És ez az elválasztó vonal a lelki és az anyagi világ között.
And the Lord is residing or laying on this causal ocean. His name is Karanodakshaya Vishnu. És az Úr, mint Garbhodakshaya Vishnu, Karanodakshaya. Karunadakshaya Vishnu fekszik ezen az okozati óceánon. Yeah. And so he's laying there on Anantashesh. Ott van Anantashesh az ágya, And as he breathes és ahogy kilélegez, from his pores a pórusaiból come unlimited universes. meg nem számlálható sok univerzum lép ki. When he breathes out, unlimited universes are emitted from his pores. Tehát ugye a pórusaiból, amikor kilélegez, meg nem számlálható sok univerzum lép ki. Imagine a bag full of mustard seeds. Képzeljünk el egy zsákot, ami tele van mustármaggal. How many mustard seeds in my bag? Vajon hány mustármag lehet az én zsákomban? You can't count. Nem tudod megszámolni. Unlimited. Megszámlálhatatlan. There are unlimited universes. Tehát meg nem számlálható világegyetem létezik. So we are going to focus today on one universe. És ma egy univerzummal fogunk foglalkozni, vagy igen. It's pretty cool, right? So Jól néz ki. we have Karanodakshaya Vishnu, Van Karunadakshaya Vishnu, and then there is Garbhodakshaya Garbhodakshaya Vishnu. Vishnu. És akkor van Garbhodakshaya Vishnu. He incarnates as Garbhodakshaya Vishnu in each of the universes. They all have their own Garbhodakshaya Vishnu. Minden univerzumban megnyilvánul egy Garbhodakshaya Vishnu. Tehát minden univerzumnak megvan a maga Garbhodakshaya So Vishnuja. you can liken this all to a movie. Ez az egészet hasonlíthatjuk egy mozihoz. Yeah, anyone ever go to the movies? Volt már valaki moziban? Okay, you don't have to admit, it's okay. Nem kell bevallani. Okay, he's honest, he's good, yeah. So what is a movie? Mi egy film? Mozifilm. It's just transformation of white light. Ugye ez tulajdonképpen csak a fehér fénynek egy átalakulása. Yeah, different combinations of white light make different colors, makes your movie. Tehát ugye a fehér fénynek a elkötelezett különböző kombinációkban kivetítjük, abból lesz egy mozi. In the same way, the material world and each universe is just various combinations and permutations of the material energy. És ugyanígy minden univerzum tulajdonképpen nem más, mint az anyagi energiának a különféle permutációja. So you could say that in a movie, basically, what do the movie producers do? They just reflect, in the movies, they reflect the consciousness of the audience. Ugye mit csinál egy filmrendező, amikor egy filmet készít? A hallgatóság tudatát próbálja visszatükrözni. The movie projects the desires and consciousness of the audience. Tehát a hallgatóságnak, a nézőknek a vágyait és desires and Consciousness. és tudatát transformálja. That's why millions of people go to watch the latest blockbuster. Ezért mennek That's why millions of people go to watch the latest blockbuster. ezért mennek a moziba az emberek. Yeah. So and just like you need Megnézik a to, legfrissebbet, igen. you need to pay a ticket. You need to pay for the ticket to enter the movie. Ahhoz, hogy megnézzünk egy filmet, meg kell vásárolnunk a jegyet. Pénzt kell adnunk érte. In the same way, to enter the material world, you need a ticket. Ugyanúgy, ahogy ahhoz, hogy az anyagi világba belépjünk, ahhoz is kell egy jegy. What is a ticket? Mi a jegy? You need not a financial bank balance, but a karmic bank balance. Ugye neked nem egy pénzügyi bank számlád van itt, hanem egy karma bankszámlád. So if you have a karmic bank balance, then you enter into the material world. Hogyha van egy karmádon egyenleg, akkor egy anyagi univerzumba lépsz be. Every movie has a director. Minden filmnek van egy rendezője. This universe also has a director. Ennek az univerzumnak is van egy ilyen rendezője. Who's a movie director? Na, ki a itt a filmrendező? She's hiding there in the corner. Itt van a sarokba, ott csücsül. This is Yogamaya. Yogamaya. Durga Devi. Durga Devi. Also called Prodamaya. Different names, same person. Ugyanannak a személynek ezek a különböző nevei. So we may go from one movie to another. Az egyik filmből a másikba lépünk be át.
You're at the cinema. Kirtan Ras is saying no. He doesn't go to the movies. Rasa Prabhu mondja, nem, ő nem jár moziba. In the same way, an individual may go in the material world. They go from one planet to another. Ugyanígy az egyéni lélek az egyik univerzumból a másikba megy. Trying to enjoy in so many multifarious ways. És sok-sokféleképpen próbál élvezni. So this material universe that we're living in is almost like a movie. Tehát ez az anyagi világ, amiben élünk, ez az anyagi univerzum, ez tulajdonképpen olyan, mint egy mozifilm. Actually, Shakespeare said that this world is a stage. Shakespeare mondja, színház az egész világ. And every person has their entrance and their exit from the stage. És mindenki fellép a színpadra és kilép a színpadról. The stage is the universe. És ez a színpad, ez az univerzum. And living entities, us, we're all living out our lives trying to live separate from Krishna. És mi mindannyian feltételekhez kötött lelkek próbálunk Krishna nélkül élvezni. It doesn't work. It doesn't work. Nem működik. We're trying. Próbálkozunk. In so many ways. Annyiféleképpen Even as devotees. Még mint bakták is próbálkozunk. We're trying to maintain that little bit of independence. Megpróbálunk egy kicsit megőrizni a függetlenségünkből. Enjoying separately from Krishna. Élvezni Krishnától függetlenül. And constantly those efforts, those attempts are thwarted. És minden ilyen próbálkozás következetesen kudarcba fullad. We experience frustration after frustration after frustration. És ez a frusztrációt követ az életünkben. And Christians are sitting there watching. És Krishna csak ott ül és nézi. When is this Ānanda Caitanya going to give up? Mikor fogja ez az Ānanda Caitanya feladni? Waiting. Madhupati dász. Waiting. Csak vár. Gets a bit boring. Egy kicsit unalmas lehet neki. Because he's watching us go round and round and round and round. Körbe. Just again and again and megint és megint. Again. Unlimited lifetimes. Megszámlálhatatlan sok élet. And still it's not going through. És még mindig nem megy be a fejünkbe. So this is a material world. This is the universe. Ez az anyagi világ. Ez a világegyetem. So this is really what this is about. Tehát erről van itt szó. And part of the reason why this is included, and Shukadev Goswami goes half a canto, he gives to all of this topic. És ezért van az, hogy Shukadev Goswami egy fél éneket beszél erről a témáról. It's to help us to understand the futility of this pursuit. Azért, hogy megértsük végre, hogy ez a törekvés ez kudarcra van ítélve. Okay, so this is shape. What is the shape here? Shape? What is the shape of this universe? Milyen alakja van, formája van ennek az univerzumnak? Egg-shaped. Tojás formája. So that's why it's called Brahmanda. Ezért mondják Brahmandának. Anda means egg. Az anda azt jelenti tojás. Yeah, so it's Brahma's egg. Brahma tojása. Yeah. Because Brahma's the topmost, he's a top dog, he's the boss of it all. Ugye Brahma a főnök, a csúcs ragadozó. Yeah, so there are various planetary systems here. Itt különböző bolygórendszerek vannak. There are coverings for the universe. És ennek burkai vannak ennek az univerzumnak. And those coverings, each one is 10 times thicker than the previous. És minden egyes burok 10-szer akkora, mint az előző. So there's these various planetary systems. The top man here is Brahma. Ugye ott a főnök Brahma. These are the upper planetary systems. Ott a felső bolygórendszerek. This is Bhuvarloka. Aztán Bhuvarloka. Rakshasas and ghosts. Ahol ráksaszák és szellemek vannak. This is Bhuloka, the Earth planet, and we'll be really looking at this, the horizontal plane. Burloka az a
Föld bolygó rendszer, ezzel fogunk inkább foglalkozni. These are the 7 lower planets. A 7 alsó bolygó, And then there is the hellish planets. és akkor ott vannak a pokoli bolygók. And then underneath it all is the Garbhodaka ocean. És alul van a Garbhodaka óceán. So we'll be looking now at the horizontal, this Bhü-mandala. Most a horizontális megközelítést veszünk, Bhü-mandalát, And then we'll be looking at the vertical geography. és aztán majd beszélünk a vertikális megközelítésről. So this is a horizontal. Lássuk, itt a horizontális. So what is this Bhü-mandala? Mi ez a Bhü-mandala? So you can see that this Bhü-mandala is like an earthly disk. Ez tulajdonképpen olyan, mint egy korong, mint egy földkorong. And it basically divides the Brahmanda into 2. Ez a Brahmandát ketté osztja, And it says that it's basically in the middle. It's in the middle of the Brahmanda, so it's in equal alapvetően halves, ez a equal halves. közepes elhelyezkedés. It's described that this Bhü-mandala is 500 million yojanas. 500 millió jódzsan átmérőjű. Does anyone know how many miles in a yojana? Tudja valaki, hogy hány mérföld tesz ki egy jódzsanát? 8. 8. 8 miles in a yojana. 8 mérföld egy jódzsan. Who likes maths? 500 million yojanas is how many miles? 500 millió jódzsan az hány mérföld? 4 billion. 4 milliárd. So there's 4. So the universe is 4 billion miles in diameter. Tehát az univerzum átmérője 4 milliárd mérföld. So that's the Bhü-mandala. The diameter of the Bhü-mandala is 4 billion miles. Tehát a Bhü-mandala átmérője 4 milliárd mérföld. I know we work in kilometers here in Hungary, but you can kind of work it out. You know? Tudom, hogy itt kilométerben számolnak, de most ez van. 4 times 1.6. Ugye 1,6 6.4. 4 times? 4 times 1.6. 1.6, 4 times? 6.4. Tehát a 4 milliárdot tessék 1,6-tal megszorozni. Yeah. If it's not nautical miles. So the Bhü-mandala, it has Bhü-mandala. various layers. We'll be going through those. Különböző rétegei vannak, és majd erről fogunk beszélni. And the innermost planet is the Jambudvipa. A legbelsőbb bolygó az a Jambudvipa. And Jambudvipa is made up of 9 varshas or regions. Ennek van 9 varsája vagy régiója. One of those 9 is called a Bharat Varsha. Az egyik ezek közül Bharat Varsa. That is a planet where we are residing at the moment. Ez az a bolygó, ahol pillanatnyilag vagyunk. And that gives us some sort of geography of the Bhü-mandala. És akkor ad némi földrajzi ismereteket a Bhü-mandaláról. So this is a horizontal analysis of this universe. Ez ennek az univerzumnak a horizontális vizsgálata. So what I've tried to do is take out really the essence which I feel is digestible. Hát az fog történni, hogy a leglényeget kiveszem, ami emészthető. Again, just like the previous sessions, the idea here is not to get into the minute details. Ugye úgy, mint a korábbi találkozásainkor, itt is kerüljük azt, hogy a aprólékos részletekben elmerüljünk. The focus is to give you an overview, so if someone asks you, okay, so what is the second half of the 5th canto all about, you can give them a summary. Horizontal, vertical movements and some of the Az a lényeg, hogy legyen egy áttekintésünk, és ha valaki megkérdezi, hogy az 5. ének miről szól, akkor tudjuk mondani, hogy a második részben 3 megközelítés, a horizontális, a vertikális és a mozgásokról van szó. Okay, so this is again the Bhūloka. Ez a Bhü-mandala. This is a bird's eye view of the Bhü-mandala. De what? Egy ilyen légifotója a Bhü-mandalának. Looking from the top. Igen, yeah? tehát hogyha felülnézetből. So there are various elements to this Bhü-mandala. A Bhü-mandalán különböző elemei vannak. Remember, Priyavrata Maharaj rode his chariot around and created the various islands. Emlékezzünk, hogy Priyavrata Maharaj a kis szekerével járt körbe, és létrehozta ezeket a szigeteket. That's the inner circle. Ez a belső kör.
this outermost rim is called Aloka Varsha. Ezt a külső peremét úgy hívják, hogy Aloka? Aloka. Aloka Varsa. Aloka means no one lives there. Ami azt jelenti, hogy senki nem lakik ott. It's uninhabitable. Lakhatatlan. Yeah. This is the outermost aspect. Ez a legkülsőbb megközelítés. What does this look like? Ez hogy néz ki? It's mountains. Ezek hegyek. This is called the Loka Loka mountain. Ezt Loka hegynek hívják. Yeah. Because on one side is Aloka, on the other side is Loka. Az egyik oldala Aloka, a másik oldala Loka. Here people don't live. Ott nem laknak emberek, Here people do live. ott laknak emberek. Yeah. Okay, so these are the mountain, Loka Loka. Ez tehát a Loka. Next, this is the golden land. Ez egy golden? Golden land. Ez arany vidék. Yeah. It's a somewhat mystical place, the golden land. Ez egy eléggé misztikus hely. Anything you drop disappears. Bármi, amit elejtesz, eltűnik. It's almost like a black hole. Olyan, mint egy fekete lyuk. So no one likes to live here. Szóval nem nagyon akarnak ott lakni If you emberek. drop anything, it just disappears into Valamit into elejtesz, oblivion. akkor eltűnik. Yeah. So uninhabited. Tehát ott nem laknak. This is uninhabitable. Az ott nem, az lakhatatlan, This is ez uninhabited. meg nem lakott. Right? So there's a choice. Lehet választani. See the difference? Next. Következő. Now we're beginning with the 7 dvipas. És itt kezdődik a 7 dvípa, 7 islands. 7 sziget. This is what we're going to get into in a little more detail. Overall, this is called the Loka Varsha Összességében ezt Loka Varsának because hívják, people live here. és itt people can emberek live laknak ott, igen. Just to kind of summarize all of that, this is a Egy kis simpler összegzésül. diagram. Aloka Varsha, Loka Loka mountain, golden land, and then the Loka Varsha. Ugye itt van az Aloka Varsa, Loka hegy, az aranygyűrű, és akkor a 7 sziget. Just a quick question, which of these was méretarányos, like in business? Sorry, so what are the proportions of size? Size, the previous chart gives an indication. Ez az ábra jobban mutatja ezt. So you can look at the slides Itt in more vannak detail. ezek a megnézed közelebbről majd a diát otthon, akkor látod, oda vannak írva. Yeah. Jó? Yeah. Okay. So now we're looking at the Loka Varsha in more detail. Ugye most egy kicsit részletesebben megnézzük a Loka Varsát. So this is the area where people reside, people live. Ez az a körzet, ahol az emberek laknak. There are 7 oceans here. Itt van 7 óceán. Samudra means ocean. Sorry? Samudra means ocean. Samudra azt jelenti, hogy óceán. Yeah. This is the inner islands of the Bhü-mandala. És ezek a Bhü-mandalának a belső szigetei. So we remember Priyavrata Emlékszünk, Priyavrata riding his chariot. szekerezik. What was his purpose? His purpose was that he saw the sun. Mi volt a célja? Hát látta a napot, And when the sun is on one side of the universe, it shines, but the other side is dark. de amikor a nap az egyik felében van a világegyetemnek, akkor világít, de akkor a másik fele sötét. Priyavrata didn't want to see that darkness. Priyavrata nem akarta ezt a sötétséget látni, And therefore he followed the orbit of the sun ezért így ő a nap pályáján haladva on the other side of the universe az univerzum másik oldalán tartózkodott, and shone light onto that side of the universe. és tehát az univerzum sötét oldalán fényt bocsátott ki. And in this way, as his chariot was riding around the universe, it created impressions. És ahogyan szekerével haladt az univerzumban, ott ilyen benyomásokat tett.
And those impressions És ezek a benyomások, benyomódások, bemélyedések. You mean by impression means metaphorical impression or physical impression? Tehát akkor tulajdonképpen ő ott, so the wheels made impressions. Oké, tehát a keréknyom. A keréknyom. Itt keletkeztek ezek a... And that created therefore these samudras. És akkor ezekben a keréknyomokban lettek ezek az óceánok, ezek a szamudrák. There's a sweet water samudra. Van egy édesvízű szamudra. Sugarcane juice samudra. Van egy cukornád, lé szamudra. Who's had sugarcane juice? Sorry? Who's had sugarcane juice? If you've been to India, India, aki kóstolta már a cukornád levét. If you've been to India, then you definitely had it. I mean, it's amazing. It's nectar. Ez nagyon-nagyon finom. Most képzeljétek, egy egész óceán van belőle. On a hot day, if you have sugarcane juice, it's the best. Nothing better. Tehát ugye nincs semmi jobb, mint cukornád. There's also a yogurt ocean. Van egy joghurt óceán. A liquor ocean, be careful. Egy szesz óceán. By liquor you don't mean just spirit, but just alcoholic. Alcoholic. Igen, tehát van egy ilyen alkoholos I never óceán. tried it, I don't know. At least I don't remember. Who knows? I guess we've done everything, right? We've probably all done everything. Oh, sorry, We've probably all done everything. I said I never tried it. Valószínűleg mindannyian mindent csináltunk már. Again. Anyway, there's 7 oceans. Szóval, oké, itt van ez a 7 óceán. And those oceans separate the various islands. És ezek az óceánok választják el a különböző szigeteket. So this is Bhü-mandala. Ez Bhü-mandala. It's the innermost circle of Bhü-mandala. A Bhü-mandalának a legbelső köre. So this is the middle of the Brahmanda. Tehát akkor ez a Brahmandának a közepe. 7 islands and 7 oceans in the middle. 7 sziget és 7 óceán a közepén. The 7 oceans create in turn 7 islands. Tehát a 7 óceán elválaszt, vagy kialakít 7 szigetet. I apologize, there is a fair bit of English, but there were too many slides for me to translate and reproduce. Elnézést kérek, hogy az angolul van, de túlságosan sok diát kellett volna fordítatni és újra megcsinálni. But Google Translate is a great thing. Pardon? Google Translate is a great thing. A Google fordító az egy nagy dolog, Okay, so the innermost island, a legbelsőbb sziget, the smallest, a legkisebb, is Jambudvip. Jambudvip. This is our island. Ez a mi szigetünk. We have a special connection with this island. Ugye mi ez különleges kapcsolatban vagyunk ezzel a Special szigettel. attachment to this island. Nagyon ragaszkodunk ehhez a szigethez. Anyway, and it's surrounded by the saltwater ocean. És ezt sós vízű óceán veszi körbe. That's why if you go to the ocean, you experience it's salty. És hogyha elmentek az óceánhoz, akkor tapasztaljátok, hogy sós. If you're on Blakshadweep, however, ha viszont Blaksa szigeten vagy, and you go for a little swim, és akkor elmész úszni, akkor kiderül, hogy cukornád you'll be swimming in sugarcane juice. It's pretty good. And like that, there are 7 islands. Ugye itt van ez a 7 sziget, surrounded by 7 oceans. A 7 óceánnal. Shamali Dweep, you have to be really careful there. Ugye itt nagyon ezen a szigeten nagyon kell vigyázni. Yeah. Priyavrata, he had made these 7 islands. Ugye Priyavrata csinálta ezt a 7 szigetet, and then put his 7 sons in charge of these 7 és 7 fiát bízta meg azzal, hogy igazgassa ezeket a szigeteket. So we hear about Itt Agnitra vagyunk, most. és akkor Agnitra a vendégei vagyunk. Because it's most relevant for us. Hát ez a mi számunkra a legfontosabb. Jambudvip. Ez a Jambudvip. Yeah. And Priyavrata put Agnidra in charge of Jambudvip. És Agnidrára bízta Jambudvipát. Priyavrata. Okay, so moving on a little. This is kicsit menjünk tovább. Again, we're in Jambudvip and the 9 varshas. Itt van Jambudvip és a 9 varsa. In the center of Jambudvip. Jambudvip közepén. So again, there's the Bhü-mandala.
Ugye van a Bhü-mandala, there's the Alokavarsha, van az Alokavarsa, Loka Mountains, Loka hegy, the Golden Land, az aranycsík, then there's the Lokavarsha, és a Lokavarsa. and right in the center, 7 islands, 7 Ugye a 7 oceans, óceán, 7 sziget, and right in the middle és a kellős közepén is this Jambudweep, itt van ez a Jambudvip, the smallest of the 9 islands, a 9 sziget közül a legkisebb, surrounded by salt amit water, sós víz vesz körül, and in the middle of that is the közepén Sumeru van a mountain, Sumeru hegy. right in the middle of the Bhü-mandala. Ez pont a Bhü-mandala közepén van. And this Jambudweep was governed by Agnidra. És ezt a Jambudvipot Agnidra irányítja. And there are 9 islands here. Itt van itt 9 sziget. Very conveniently, Agnidra had 9 sons. Ugye Agnidrának 9 fia volt, So guess what? He put one akkor son nem in nehéz charge of kitalálni, one island. hogy minden fiára egy szigetet bízott. There was one son who was in charge of this area here. Van itt egy fiú, aki ezt a területet igazgatja, And his name was és az ő neve Nabi. Nabi. Yes. And this area is called Bharatvarsha. És ezt a területet hívják Bharatvarsának. So this is that same thing from above. Ez ugyanaz, csak felülnézetben. There is Bharatvarsha. This is where Itt we van are. ez a kis, alul ez a darabka, ez a Bharatvarsa. So they often say that the whole material planet was called Bharatvarsha. Persze ezt szokták mondani az egész bolygóra, hogy Bharatvarsa. This earthly planet was called Bharatvarsha. The whole world was Bharatvarsha. De ez az egész föld bolygót Bharatvarsa. Now the Indian subcontinent is called Bharatvarsha. Most már csak az indiai szubkontinenst hívják Bharatvarsának. But in bygone ages, the whole place was Bharatvarsha. De réges-régi időkben az egész helyet Bharatvarsának hívták. So we are somewhere here. Tehát valahol ott vagyunk. I'm sure Hungary figures there somewhere. Valahol itt van Magyarország. One element which we kind of capture, and I'm going to finish after this story. We're looking at this whole expanse. We said 4 billion miles. Ugye, hogyha tekintjük ezt a hatalmas területet, 4 milliárd mérföld. It's all so huge. Ez annyira nagy. Beyond our conception. Fel se foghatjuk. These numbers, what do they all mean? Mit jelentenek ezek a számok? And I was going to tell the story earlier when we had the chart. Maybe I'll just go back to it actually. Ugye, So akartam mondani egy történetet. Once, hol volt, hol nem volt? Once upon a time. Hol volt, hol nem volt? When, you know the front of the first canto? Emlékeztek az első ének borítójára. When that picture first came out, amikor ez a kép először megjelent, it was presented to Srila Prabhupada. Ezt mutatták Prabhupádnak, Srila Prabhupádnak. And Tamal Krishna Maharaj was there. És Tamal Krishna Maharaj ott volt. Srila Prabhupada at that time was training Tamal Krishna Maharaj in management. Akkoriban Srila Prabhupád Tamal Krishna Maharajot vezetésre oktatta. He was really expert. Nagyon-nagyon értett So hozzá. Prabhupada was honing his skills. Honing his skills. Polishing his skills. Igen. És akkor Prabhupád így csiszolgatta a képességeit. But the danger with management A vezetésnek van egy veszélye, is that you can get proud. hogy büszkévé válunk. So the trainer has to ensure that the person remains grounded. Tehát nagyon fontos, hogy a kiképző az gondosodjon arról, hogy az oktatott személy az maradjon a földön. Essential. Alapvetően fontos. So then everyone was wowing at this picture. It was so amazing. Mindenkinek nagyon tetszett ez a kép. And it has all of these universes, you know? És ott vannak ezek az univerzumok. So then Prabhupada said, yes, there are unlimited universes. Prabhupád mondta, hogy megszámlálhatatlan sok univerzum van. There's a spiritual world and that's 3/4 and the quarter is a material realm. Tehát ugye a lelki világ az a 3/4,
a teremtésnek, és az anyagi világ csak a negyede. And in this material world there are unlimited universes. És még ebben az anyagi világban is megszámlálhatatlanul sok világegyetem létezik. And if you take one universe, within this universe there are unlimited planets. És akkor veszünk egy univerzumot, ebbe is meg nem számlálhatóan sok bolygó van. And amongst these unlimited planets there is one Earth planet. És akkor a meg nem számlálhatóan sok bolygó közül van egy a Földbolygó. And in this Earth planet there are so many cities. És ezen az egy Földbolygón is annyi város van. So many cities, thousands of cities in the Earth planet. Ezerével vannak a városok. But there's one Los Angeles. De egy Los Angeles van. And in this Los Angeles there are so many streets. És ebben a Los Angelesben annyi utca van. And so many buildings on these streets. Annyi épület van. But there's one in this Los Angeles. There is one Hare Krishna temple. De az egész Los Angelesben csak egy Hare Krishna templom van. And in this Hare Krishna temple there are so many devotees. És ebben az egy Hare Krishna templomban annyi bakta van. And amongst all of these devotees there is one tiny little tamal. És ebben sok-sok bakta között van egy icipici tamál. And he thinks he's the controller of everything. És azt hiszi, hogy ő mindennek az irányítója. So it's another element that this whole study helps us to come to terms with. Ez egy másik elem, amivel az egész történet segít bennünket, hogy megértsük és elfogadjuk. Our insignificance. A saját jelentéktelenség. When you look at the huge expanse, hogyha nézem ezt a hatalmas kiterjedésű világot, unlimited universes, meg nem számlálhatóan sok világegyetem, so many planets, annyi bolygó, so many people, annyi ember, and we ourselves individually are so insignificant. Tehát úgy, hogy akkor talán megértjük, hogy mi annyi ember között mennyire jelentéktelenek vagyunk. It doesn't mean that we're useless. Nem azt jelenti, hogy értelmetlenek, használhatatlanok vagyunk. We are amsha of Krishna. Mi Krishnának a része vagyunk. And we individual Krishna, we have a loving devotional relationship with Krishna. És nekünk egyénileg lehet egy szeretetteljes kapcsolatunk Krishnával. Which is wonderful and unique. Which is wonderful and unique. Ami csodálatos és egyedülálló. At the same time, from the perspective of the universe and the cosmos, the material creation, we are so insignificant. De az egész világegyetem, a kozmosz oldaláról tekintve mi annyira jelentéktelenek vagyunk. Srila Prabhupada said that a Vaishnava has the perspective of eternity. Perspective. A perspective of eternity. Igen. Srila Prabhupada azt mondta, hogy a Vaisnavának kell, hogy az örökké valóság szempontjából nézze a dolgokat. And that can mean two things. One is just how long we are eternal living beings who've had so many lives. Lehet nézni azt, hogy ez milyen hosszú, hogy mennyi életet élünk le. And therefore our lives now are so relatively insignificant, 70-80 years. Ez az egy mostani életünk viszonylag jelentéktelen, 70-80 év. And therefore Prabhupada said, just give this one life to Krishna. Akkor Prabhupada azt mondja, hát akkor ezt az egy életet ad Krishnának. And Prabhupada said it in such a matter-of-fact way, like what's the big deal? Just give this one life to Krishna. Prabhupada ezt annyira ilyen egyszerűen mondja, hogy hát most mi az nagy dolog ezzel? Add lesz az életedet Krishnának. And the devotees thinking, oh my God, my life. És akkor a bakták mondják, jaj, Isten, az életemet? It's so valuable, so important, my life. Annyira értékes, annyira fontos az életem. And Prabhupada says, yeah, your life. What's the big deal? Igen, Prabhupada, az életedet. That's so many. Annyi van belőle. You've been there, done that, got the t-shirt. Túl vagyunk rajta, megkaptuk a pólót. Just get on with it and love Krishna. Prabhupada said, what's the difficulty? Prabhupada annyiszor kérdezte, mi ezzel a nehézség? Why is it so difficult? Just do it. Come on.
Mi ebben a nehéz? Csak csináld. This is the real thing. Everything else is a useless Ez illusion. valódi, minden más csak hasztalan Just do it. illúzió. Nike, just do it. A Nike elv. Just do it. So, you know, and then, so that's one aspect just in terms of the time. And then from the second perspective, if you just look at the whole creation, Ugye ez az idő az egyik aspektus, a másik, ha megnézzük ezt az egész teremtést, we get so wrapped up and caught up in our experience of this world. Annyira elragad minket ebben a világban való élményünk, vagy tapasztalásunk. But in the grand scheme of things, our lives, our existence is so insignificant. Tehát tulajdonképpen az egész szempontjából a mi életünk, a mi létezésünk annyira jelentéktelen. But somehow our ego, some way or another, convinces us subtly that we're the center of all of this. De valahogyan az egónk mégiscsak valahogy meg tud minket győzni arról, nagyon-nagyon finom módon, hogy hát mi vagyunk a központ. Mi vagyunk a legfontosabb. And this is, you know, the Brahma-Vimohana-lila in the 10th canto really depicts that. The Brahma-Vimohana-lila. A Brahma-Vimoha kezdelés a 10. énekben meggyőz minket erről. I mean, he does have something to be proud about in a sense. I'm sorry. Brahma does have something to be proud about in a sense. A Brahmának tulajdonképpen van mire büszkének lenni. But for Brahma, who's the topmost personality in our universe, hiszen az univerzumban Brahma a legfőbb főnök. For him, from the perspective of the whole creation, material creation, he's so insignificant. De még ő is az egész teremtés szempontjából jelentéktelen. But he suffers from the same disease. He thinks he's the center of it all. Őt ugyanez a betegség fertőzte meg, ő azt hiszi, hogy a mindenségnek a középpontja. Krishna consciousness means we have to take ourselves out of the center. A Krishna tudat azt jelenti, hogy ki kell magunkat emelni ebből a központi helyből. And put Guru and Krishna in the center of our lives. És az életünk középpontjába a Gurut és Krishnát kell tennünk. Easy to say. Könnyű mondani, but this is spiritual life. De ez a lelki élet. And that's really the nub of it all. Really? That's the essence of it. Igen, ez a lényeg, ez a lényeg. I'm going to stop and leave you with that thought to meditate on for the next 10 minutes. Akkor itt most megállunk egy kicsit, és a következő 10 percben tessék ezen meditálni. And I do request 10 minutes because we have a lot to get. De tényleg, ez legyen tényleg 10 perc, mert annyi mindent kell még vennünk. Śrīmad-Bhāgavatam ki. Jai! Okay, so we continue. Folytatjuk. And I apologize, but we have limited time, and unless you want to stay until 3, I'll go quite fast. Elnézést, de nagyon-nagyon sokat kell vennünk, és hogyha nem akarunk éjszakáig itt lenni, akkor... I don't mind, but you may. Nekem jó, de talán nem mindenkinek. I could sit here and speak all day and all night, but you know. Erről a témáról éjjel-nappal tudok beszélni, de lehet, hogy nem mindenkinek jön ez be. Okay, so we continue with Jambudvip. Folytatjuk Jambudvippal. So Jambudvip is our Varsha. Jambudvip our island. Mi szigetünk. Yes. And in this Jambudvip there are 9 islands. 9 sziget van ezen a Jambudvipon. Those 9 islands are separated by mountains, as you see. És a szigeteket hegyek választják el egymástól. And you see here, these are the Himalayas. Ugye itt van a Himalája. And there is Bharatvarsha, which is our earthly planet. És ez a mi földi bolygónk. The 9 sons of Agnidra were put in charge of these various 9 islands. Agnidra 9 fiára bízta ennek a 9 varsának az irányítását. And the other 8 varshas are heavenly in nature. A többi 8 varsa az mennyei jellegű. Very pious living entities enjoy in these places. Ezeken a helyeken nagyon jámbor élőlények élvezik az életet. Bharatvarsha amongst these 9 is an exception.
Ez alól kivétel Bharatvarsa a 9 körül. It is known as Karma Bhumi. Ez a karma bhumi. It's a place of activity. Ez a cselekvésnek a földje. Yeah. It's the ideal place to practice spiritual life. Ez az ideális hely arra, hogy lelkéletet gyakoroljon valaki. What is a problem with heavenly planets? Mi a probléma a mennyei bolygókkal? Too much Enjoyment is enjoyment. too much enjoyment. Too much enjoyment. Too much facility for sense gratification. Túl sok lehetőség van az érzékkielégítésre. And believe it or not, you may have experienced, but sense gratification distracts you from Krishna. De hát hiszitek vagy nem, de az érzékkielégítés az elszakít minket Krishnától. It makes the desire for Krishna wane. És tulajdonképpen elsorvasztja a Krishna iránti vágyunkat. And then there's the hellish planets. Aztán vannak a pokoli bolygók, And their souls, living entities, they're just so absorbed and overwhelmed by the struggle for existence. ezeken a pokoli bolygókon az élőlények annyira leköti őket a túlélésért folytatott harc. They're constantly so disturbed. Tehát állandóan zavartak. And therefore self-realization is just a distant thought. És ez éppen ezért az önmegvalósítás az csak egy távoli gondolat. So all of these are in the heavenly realm, heavenly category. Tehát ugye azok a felsők, azok mind mennyei jellegűek. Bharatvarsha is in between. És a Bharatvarsha az pedig a kettő között van, a mennyei és a pokoli Bit of között. heaven here and there's a bit of hell. Van egy kicsike mennyei dolog is itt, meg vagy egy kis pokol is You van. experienced that? Tapasztaltátok? Sometimes it can be great and wonderful, and sometimes it can be the worst of the worst. Néha fantasztikus, jó és nagyszerű, és néha meg borzasztó pokoli. There's the right balance of pleasure and pain. A legjobb mixe az élvezetnek és a fájdalomnak. If you enjoy, and we're talking about enjoyment separate from Krishna, if you enjoy in this world, then you have to suffer at least a commensurate amount. Ugye az a rend, hogy amennyit élvezel ebben a világban, annak megfelelő szenvedést is el kell szenvedned, fogadnod. It's unfortunate. Ez nem szerencsés. From one perspective, from the enjoyer's perspective, this is unfortunate. Tehát az élvező szemével nézve ez szerencsétlen dolog. From the devotee's perspective, this is fortunate. Egy bakta szemével nézve viszont ez szerencsés. Because eventually these facts hit us. Mert végsősorban előbb-utóbb belénk verődnek ezek a dolgok. Krishna gives us a nudge, he tells us through Shastra, through the devotees. Krishna így kedvesen így noszogat minket a szentírásokon, a baktákon keresztül. But we're stubborn. We don't want to believe it. De mi makacsok vagyunk, nem akarjuk elhinni. We think some way in our psychology is, okay, fine. It may be like that for them, but I'm going to be different. Ugye azt hitetjük el magunkkal, hogy jó, persze, jó, ez így van, mindenki számára, de hát nekem más a helyzetem. I'm special. Én különleges vagyok. Yeah? I'm special, you're special, you're special. And I'm God's gift to mankind. És én magam vagyok Isten ajándék az emberiség számára. And therefore the rules for me are going to be different. Tehát én rám külön szabályok vonatkoznak. Unfortunately, they're not. Sajnos nem így van. And therefore, if you enjoy, you'll have to suffer at least a commensurate amount. Tehát, hogyha élvezel, akkor legalább annak megfelelő mértékben szenvedned is kell. So eventually, the living entity comes to the point where they understand and accept this reality. És aztán végül lassan eljut az élőlény arra a pontra, hogy ezt megérti és elfogadja, mint valóságot. You can't pick and choose. Sorry? You can't pick and choose. Say, I just want a nice ez part. nem étlapról való à la carte. And that drives the living entity ultimately to surrender to Krishna. És végső soron arra vezeti rá az élőlényt, hogy meghódoljon Krishnának. So we're in this space
which in the whole Bhü-mandala, in the whole universe, is actually the ideal place to be. Tehát ez a hely az egész Bhü-mandalán, az egész univerzumon belül, ami ideális a lelkéletre. Okay, so very quickly, Nagyon gyorsan. in each of these varshas there is a presiding deity. Minden varsán van irányító demigod? Deity. Deity, meaning God. God. Oké. Tehát Istennek egy megfelelő inkarnációja. Correct. Yeah. And those incarnations, they are the worshipable personality on that planet. És ők az imádandó istenségek azon a bolygón. And they appear in order to benedict the people on that. Ők azért jelennek meg, hogy áldást hozzanak az emberekre. And also alongside that, there's also an eminent personality who worships that incarnation. És ezen kívül van egy kiemelkedő személyiség, aki az imádatot végzi. So chapters 18 and 19 of the fifth canto actually describe the various incarnations. A 18-19. fejezet leírja a különböző inkarnációkat. And there are beautiful prayers to those incarnations. És vannak nagyon szép imák ezekhez az inkarnációkhoz. So for example, some of you may know the prayers of Prahlad Maharaj to Nrsimhadev in the fifth canto. Lehet, hogy esetleg némelyetek ismeri Prahlad Maharajnak az imáit Nrsimhadevhez. There's a nice verse, Om Namo Bhagavate Nrsimhaya Namo Tejasi Avir Bhava Vajranakam Vajradamstra Karma Shayan Randhaya Tamo Graso Om Swaha Abhyam Abhimatmani Bhoyishta Om Shrom. So this is Prahlad Maharaj praying to Nrsimhadev. Ez Prahlad Maharaj imádja az Úr Nrsimhadevhához. Many such prayers to the various incarnations. A különböző inkarnációkhoz sok ilyen ima van. Jai! So each of these regions has a presiding deity. Tehát minden régiónak van egy imádandó istensége. So summary, 9 regions, 9 régió, 9 deities, 9 key inhabitants. 9 inkarnáció, 9 kulcsfontosságú lakos. A little about the Ganga. Egy kicsit a Gangáról. So in the 8th canto, a few cantos down, we'll get there probably next year. A 8. énekben, ami ugye egy kicsit arrébb van, és talán jövő évben eljutunk oda. We know the pastime of Vamanadev. Ugye ott van Vámanadévnak a kedvtelése. The dwarf incarnation. A törpe inkarnáció. He comes to steal from Bali Maharaj his entire kingdom. Azért jön, hogy Bali Maharaj ott megfossza a teljes királyságától. Bali Maharaj is in control of the whole universe. Bali Maharaj az ura az egész univerzumnak. And Vamanadev asked for 3 steps of land. És Vámanadév csak 3 lépésnyi földet kér tőle. What's the big deal? 3 steps. Oh, no problem. Nincs probléma. So he takes 1 step Egy and it covers lépés. half the universe. Egy lépéssel átlépi a fél univerzumot. Second step covers the other half of the universe. A második lépéssel átlépi az univerzum másik felét. And he says, where do I put the third? És akkor hova lépjen harmadszor? On his head. A fején, Bali Maharaj fejére. Anyway, so when he's stepping, huge step to cover half the universe, he pierces the outer rim of the universe. Amikor ezeket a hatalmas lépéseket megteszi, akkor kiüti az univerzumnak a burkát. A hole enters into the universe. There's a hole in the universe. Tehát ilyen kilukasztja az univerzum burkát. Through that hole, a few drops of the causal ocean enter. Ezen a lukon keresztül az okozati óceán néhány cseppje befolyik. This is all in the Bhagavatam. Ez mind le van írva a I'm not making it Bhagavatamban. up. I'm not making it up. Nem most találom ki. Yeah, so a few drops enter Néhány into csepp the universe. belép az univerzumba, They go down the various planetary systems. és a különböző bolygórendszeren keresztül lefolyik, And they hit the top of Sumeru mountain. és a Sumeru hegy tetejére ér. So this is Sumeru mountain. Ez a Sumeru hegy. On top of Sumeru mountain, Brahma has a city. A Sumeru hegy tetején ott van Brahmának egy városa. It's called Brahmavati. Ezt úgy hívják, hogy Brahmavati, Or it's also called Manovati. vagy Manovrati.
Manuvati. It's a very mind. It's a very subtle place. Ez egy nagyon finom hely, mert ugye a Manu az elme. As you go up the planetary systems, things become more and more subtle and refined. Ahogy a bolygórendszereken fölfele haladunk, a dolgok egyre inkább így finomak lesznek. Sense gratification in this material world, in this realm that we are in, is very gross. Ezen a helyen, ahol mi vagyunk, az érzékkielégés nagyon durva. Things become more and more subtle and refined, sophisticated. Egyre finomabb, egyre kifinomultabb érzékkielégítés van a magasabb bolygókon. Yeah. So this the Ganga hits the Sumeru mountain. Ganga eléri a Sumeru hegyet, and it goes in 4 different directions. És 4 különböző irányba folyik le onnan. Yeah, north, west, south and east. Észak, nyugat, dél és kelet. And it goes into the various varshas of Jambudvip. És a Jambudvip különféle varsáin folyik. So we see here, láthatjuk itt, in 4 directions. 4 irányba folyik le. And it goes down in this direction and through the Himalayas and comes down into the Earth planet. És akkor a Himaláján átfolyik ezeken a szigeteken, és akkor a Himalájáról lefolyik ide. So the source of the Ganga is in the Himalayas. Ugye a Gangának a forrása az a Himalájában van. And there are various scientific versions of how that happens, how it comes. Különféle tudományos elképzelések vannak, hogy ez hogy történik. This is the Bhāgavatam. Ez a Bhāgavatam. Reality. Ez a valóság. So this celestial Himalayas enters Bharatvarsha, or our earthly planet. Celestial Ganga. A Celestial Ganga. Ugye ez a mennyei Ganga a Himalájáról lép be Bharatvarsára. Now we're zooming in a little bit. A little more kicsit detail. belezoomolunk. Various dimensions. Itt különféle méretek vannak. The southernmost tip here, surrounded by the saltwater ocean, also is Bharatvarsha. Ugye, akkor ez a rész, amit a sós óceán vesz körül, ez a Bharatvarsha. Yeah, so this is Jambudvip. Ugye ez itt Jambudvip. And this is where we are living at the moment. Ezen a részen élünk most mi. A little bit about Bharatvarsha. Egy kicsit beszélünk a Bharatvarsáról. Scientific calculations, they say that the diameter of the Earth is, say, 12,750 kilometers. Ugye a tudományos számítások szerint a Föld átlagos átmérője 12.700 mi? 50. Valami hogy 12.700, oh, I didn't see the dot. Tehát 12.742 kilométer. Yeah. If we look at the Bhagavatam version, a Bhagavatam szerint it describes that the diameter of the Earth is 1,000 yojanas. A Bhagavatam szerint a Földnek az átmérője 1000 yojan. 1 yojan is 8 miles. Egy yojan az 8 mérföld. That makes 8,000 miles. Akkor az 8000 mérföld. 1 mile is about 1.6 kilometers. Egy mérföld az körülbelül 1,6 kilométer. Which is about 12,870. És az ki a 12.872 kilométer. So the scientific speculation, tehát ugye ez a tudományos spekuláció, and the Bhagavatam reality, és a Bhagavatam valósága, they've almost got it right. Majdnem pontos. Bit off. Egy kicsit tévednek, de they're a bit, they're a bit inaccurate. Elég közel van. Tehát ugye van egy kis hiba. Because they're using faulty instruments. Mert azért, és ez azért van, mert hibás mérőeszközöket használnak. Any tomatoes anyone wants to throw at me? No, that's what they do. Most nem fogtok meg rohadt paradicsomokkal megdobálni, remélem. We have much more reason to have faith in the Bhagavatam
sokkal több okunk van, hogy a Bhagavatamban higgyünk, than so-called scientists mint az úgynevezett tudományokban. who come out with different theories every few years. És a hivatalos tudomány minden néhány évben újabb és újabb elméletekkel jön elő. And who hide from us all of the evidence which is opposing the theories that they come out with. És tulajdonképpen eltüntet minden olyan bizonyítékot, ami az ő elméletükkel szemben szólna. It's called the knowledge filter. Ezt úgy hívják, hogy tudásszűrés. They suppress all evidence which opposes their theories. Elfojtanak minden olyan bizonyítékot, ami az elméletüket nem támasztja alá. Dhruta Prabhu has written a book called Forbidden Archaeology. Dhruta Prabhu írt egy könyvet, aminek Tiltott régészet a címe. The average person doesn't do any research into these topics. Egy átlagember nem nagyon foglalkozik ilyen kutatásokkal. They're just fed with so-called facts. És hanem az átlagember csak etetik minden úgynevezett tényekkel. From the experts. Ja, szakértők. And we are just programmed to believe them verbatim. És tulajdonképpen arra vagyunk kondicionálva, hogy szó szerint higgyünk el mindent. I won't get into that too much now unless most ebben nem megyek nagyon bele. So, quick summary. Akkor gyorsan összegezzük. The horizontal perspective. Ez a horizontális perspektíva. We have the Bhü-mandala. Ugye itt van a Bhü-mandala. There are the outer areas of the Bhü-mandala. A külső részek. The Aloka-varsha. Az Aloka-varsha. Then there's the Loka-loka mountain. A Loka-loka hegy. Then there's the golden land. Aztán az arany. You drop something, it just disappears. Aranyvidék. Then there's Loka-varsha. Aztán ott van a Loka-varsha. 7 islands and 7 rivers. 7 sziget és 7 óceán. And that's a habited region. És ez a lakott hely. And within that, the central, smallest island is Jambudvip. És ezen belül a legkisebb középen levő sziget az a Jambudvip. In the center of Jambudvip is Sumeru Mountain. A Jambudvip közepén van a Sumeru hegy. And Jambudvip is made up of 9 varshas. És Jambudvip területe 9 varsára oszlik. Of those 9, varsha is ours. És ebből egy, a 9. a Bharatvarsha az a mi helyünk. The place to practice Krishna consciousness. Ez az a hely, ahol a legjobban lehet a Krishna tudatot gyakorolni. Okay, now we're going to move on to Akkor the most vertical mondjunk tovább a perspective. vertikális So we've aspektus. discussed the horizontal perspective of the universe. Now Bhagavatam describes the vertical perspective of the universe. Eddig horizontálisan vizsgáltuk az univerzumot, most pedig vertikálisan So fogjuk. this is more familiar. Ez ismerősebb lesz nekünk. Yeah, I think for most of us, you will have heard of this more. Azt hiszem, hogy ezekről azért többet hallottatok Yeah, már. so we're looking at the various planetary systems. És most megnézzük a különféle bolygórendszereket. It all starts with Brahmaloka. Ugye a legfelsőbb az Brahmaloka. Brahmaloka is the topmost planet in the universe. Ez a legfelsőbb bolygó az egész We're univerzumban. going to then talk about Svargaloka. Aztán beszélünk Svargalókáról. Then there's an area called Bhurloka. Aztán van egy terület, amit Burlókának hívnak. Bhurloka. That's where we are. Ez az, amin mi vagyunk. Then there's a lower planetary systems. És akkor vannak az alsóbb bolygórendszerek. And then the hellish planets. Aztán a pokoli bolygók. And that is the basic. So we had this graph already. This is the vertical perspective of the És universe. akkor ez a vertikális szerkezete az univerzumnak. We present it as though it's vertical. Sorry, We present it as though it's vertical. úgy mutatjuk be, mint egy vertikálisat. It makes it easier to understand Így könnyen megérteni. and to kind of grasp. Tehát így könnyebb így megérteni, megragadni. We have to realize that the universe is multidimensional. De meg kell értenünk, hogy az univerzum az többdimenziós. We work in 2 dimensions and 3 dimensions. Mi lényegében 2, illetve 3 dimenzióval tudunk dolgozni. The universe has multiple dimensions. Az univerzumnak több dimenziója van. So this is not just physical planets, but it also represents
various levels of consciousness. Ez nem csak fizikai bolygókat jelent, hanem a tudatosságnak a különböző szintjeit. Yeah, so we're depicting a hierarchy here, and therefore it makes it easier for us to say higher and lower in physical. Tehát itt tulajdonképpen a hierarchiát szemléltetjük ezzel a felsőbb-alsóbb dologgal, mert így könnyen megérteni. But you may have two people who are sitting here, and they're of higher and lower consciousness. De ugye itt lehet, akár ülhet itt két ember, az egyiknek magasabb, másiknak kevésbé magas a tudat szintje. So we're dealing with different multi-dimensions. Tehát ugye itt különböző ilyen multidimensionális dolgokkal van szó. Okay. So we start here with Satyaloka at the top. Ott van Satyaloka a tetején. And there's 7 upper planets. Van 7 felső bolygó. And then there's Dhruvaloka here. És ott van Dhruvaloka. We've all heard of Dhruvaloka. Sorry, We've all heard of Dhruvaloka. mindannyian hallottunk Dhruvalokáról. The North Star it's called. Úgy is mondják, hogy sarkcsillag. Or the Pole Star. Sarkcsillag magyarul. Yeah. And this is the pivot actually in the universe. The Dhruvaloka has a very special position in the universe. It's the pivot of the universe. Ugye a Dhruvalokának egy különleges helyzete van az univerzumban, mert ő a tengelye. It's the one place in the universe that does not move. Az egyetlen hely az univerzumban, amelyik nem mozog. Everything else moves. Minden más mozog. Dhruvaloka is stationary. Dhruvaloka az egy álló bolygó. Between Dhruvaloka and the moon, this area is Svargaloka, the heavenly planets. Ugye ezek a rész a Dhruvaloka alatt, ezek a mennyei bolygók. Between the moon and Bhü-mandala here, a hold és a Bhü-mandala között, this is called Bhuvarloka. ezt úgy hívják, hogy Bhuvarloka. Then you have the Bhü-mandala itself. Aztán ott van maga a Bhü-mandala. Yeah. This is Bhuloka. Bhuloka. Bhu. Or Bhur. Okay, Bhuloka. Okay, so this is Bhuvarloka. Bhuvarloka az ott van. Yeah, so we say Om, Bhu, Bhuvar. Om, Bhur, Bhuva. Yeah, for those who have second initiation, there's Om, Bhu, Bhuvar. Ugye a második avatottak mondják ezt a mantrát. Yeah. So then this is Bhuvarloka. Ez a Bhuvarloka. And then this Bhu-mandala. Itt van ez a Bhu-mandala, ez a Bhuloka. Yeah. And then below that is the lower planetary system. És alatta vannak az alsóbb rendi bolygók. And then the hellish planets. És aztán a pokoli bolygók. We described that the Bhu-mandala is like a disc. Ugye mondtuk, hogy a Bhu-mandala olyan, mint egy korong. But actually it's more arc-shaped. De inkább íves, tulajdonképpen igazán inkább íves formájú. So we're just going to go through the upper planetary system. Most akkor menjünk végig a felsőbb bolygórendszereken. So Brahma's abode, Satyaloka, Brahmaloka. Ugye Brahmának a lakhelye, Satyaloka. He lives for an extremely long time. Nagyon-nagyon hosszú élete van. And it said that yogis, by their mystic elevation, they can travel through the Milky Way and transport themselves sometimes up to Satyaloka. Tehát egyes jogik, akik képesek ilyen misztikus utazásra, akkor ők át tudnak haladni a tejúton, és elérhetik Satyalokát. The Milky Way, tejúton. Tejút. Milky Way? Tejút. Yes, could make sense. So, but still, Brahma's life comes to an end. De még Brahmának is előbb-utóbb véget ér az élete. So Krishna says in the Bhagavad Gita, what does he say? Brahma bhuvanada loka punararviti arvitino arjuna mamupetya tu konteya punarjanam na vidyate. He says all the way up from Brahma
the topmost personality in the universe, all the way down to the lowest living entity, everyone, everything is temporary. Tehát Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy egészen Brahmától lefele a legutolsó kis apró élőlényig mindenkinek az élete véges. They all have to come back again and again and again. És mindenkinek újra vissza kell jönni ismét és megint és megint. However, if one comes to my abode, Krishna says, azt mondja Krishna, de aki az én hajlékomra jön, then that's eternal life. Punarjanamana vidyate, one doesn't have to take another birth. Annak nem kell újra megszületni. So these upper planetary systems, they're also called Muniloka. Ezeket a felsőbb bolygórendszereket Munilókának is hívják. So places of great sages. Ahol a nagy szent bölcsek vannak. In Tapoloka, this is a place of austerities. A Tapolóka az a lemondásoknak a helye. More sophisticated people, from the spiritual perspective, they engage in austerities. Akik lelki szempontból kifinomultabb, fejlettebb személyek, azok lemondásokat végeznek. Because they understand that enjoyment just gets you into trouble. Mert ők megértették azt, hogy az élvezés az bajba juttatja őket. In bhakti we do austerities for the pleasure of Krishna, it's not austerities for austerity's sake. Tehát én a Krishna tudatban a lemondásokat Krishna kedvéért tesszük, nem önmagukért. So here in Tapoloka, the 4 Kumaras reside. A Tapolókán lakik a 4 kumára. They're able to travel to many different places, wherever they want to go. De bárhova akarnak menni, ők el tudnak jutni különböző helyekre. Then there's Janaloka, the 7 great sages reside here. Janalokán lakik a 7 bölcs. Then there's Maharloka, here Bhrigu Muni resides. Maharlokán lakik Bhrigu Muni. You've heard of Bhrigu Muni. Hallottatok Bhrigu Muniról? Which pastime do you think of when you think of Bhrigu Muni? Melyik kedvtelés jut eszetekbe a Bhrigu Muniról? Kicking Lord Vishnu's chest. Az Úr Vishnu mellkasának a megrúgása. He was trying to figure out who's superior, Brahma, Vishnu, Mahesh. Ki megpróbált megállapítani, hogy ki a felsőbb, Vishnu, Brahma, Shiva, Lord Shiva. Or Shiva. Yeah? And so he worked out that Vishnu is the greatest because of his tolerance. És így rájött, hogy Vishnu a legfelsőbb, mert ő több mindent el tudott viselni. Okay, so then there's Svargaloka. Ott van Svargaloka. Indraloka is the prime location, or the prime place of Svargaloka. Svargalokának a elsődleges helye Indraloka. And unlimited enjoyment is available. Ott korlátlan élvezetre van lehetőség. And there are beautiful gardens. Csodálatos kertek, szép kertek vannak. There are celestial beverages like somaras. Ilyen mennyei italok vannak, mint a szóma ital. Amazing landscapes. Fantasztikus látképek. Aromatic flowers. Illatos virágok. And it's so much enjoyment. Annyi élvezet van ott, that you can forget about the truths of being in the material world. Ott nagyon könnyen meg lehet feledkezni az anyagi világnak a valóságáról. Easy to become bewildered. Nagyon könnyen megzavarodik az ember. Prabhupada said, many of my disciples. Prabhupada azt mondta, hogy sok baktám, vagy sok tanítványom, they will go to the heavenly planets. A mennyei bolygókra fog kerülni. It's all based on desire. All based on? It's all based on desire. Az mind az a vágyokon múlik. You do so many pious activities. Annyi jámbor tettet követtek el, vagy végeztek. As devotees, so many good works. Mint bakták, annyi jó cselekedetetek van. And if it's not for the pleasure of Guru and Krishna, és hogyha nem a Guru és Krishna örömére teszitek ezt, then it's not spiritual pious activities. Akkor ezek nem lelki jámbor tettek. They're pious activities. Hanem csak jámbor tettek. And therefore you build up wealth, a great wealth which you then have to use.
És akkor ezzel in terms of karma, right? Karmic wealth. Tehát ugye karma, egy csomó olyan vagyont halmoztok fel karmában, amit aztán le kell élni. So you want to enjoy, then you enjoy. Csak akartok élvezni, tessék. There's Lehet. plenty of opportunity. Rengeteg lehetőség van rá. And so these heavenly planets, there's so many opportunities. Ugye ezeken a mennyei bolygókon nagyon sok lehetőség van. And one can spend many, many lifetimes. Nagyon-nagyon sok életet lehet ott leélni. But ultimately one has to come back down. De végül is megint csak vissza kell jönni. Shinye martya punya lokam vishanti. Krishna says, ultimately once you run out, just like they're sending all these rockets up, you know, to space, ultimately they all have to come back down. Tehát ugyanúgy, mint ahogy ezt a sok rakétát felküldik az űrbe, végső soron előbb-utóbb le kell jönniük. Once you run out of those things which are propelling you up, your pious activities, you have to come back down to karma bhumi. Kifogy az üzemanyag, azok a karmikus jámbor cselekedetek, amik hajtják a rakétádat, akkor előbb-utóbb le kell jönni. And then there is Bhuvarloka, Ugye itt az Bhuvarloka, Rakshasas and ghosts. ráksaszák és szellemek lakják. These are like semi-demigods. Ez olyan félig meddig félistenek, negyedistenek. That's what I was thinking too. So they have great power, mystic potency. Nagyon-nagyon misztikus képességeik vannak. You've heard of Kinnaras, Kimpurushas. Hallottatok ezekről? Yeah, Charanas, Vidyadharas, they all reside here. Ezek mind itt laknak. Yeah. So Kimpurush means, what kind of a human are you? That's what it means. They're monkey-like personalities. They look like monkeys. Ezek ilyen majomszerű élőlények. And so the word Kimpurusha means, what kind of a human are you? Ugye ez szó szerint lefordítva azt jelenti, hogy miféle emberi lény vagy. Because they kind of look like humans, but they look more like monkeys. De mert hogy kicsit úgy néznek ki, mint egy ember, de igazán úgy néznek ki, mint egy majom. So such a range of planets there. Szóval itt egy csomó bolygó van itt. And then also in this region is the sun and moon planets. Ugye ebben a régióban van a nap és a hold. And Rahu and Ketu. És itt van a Ráhu és a Kétu is. They have various planets in this region. Szóval itt különböző bolygók vannak ebben a régióban. And then there is Burloka. És akkor itt van Burloka. And this is where our Earth planet is. Ugye itt van a Földbolygó. This is the Bhü-mandala. És ez ott a Bhü-mandala. Which we were talking about, the horizontal plane. Ami ugye mondtuk, hogy egy ilyen horizontális síkon van, vízszintes síkon. Now the lower planetary systems. Na most az alsórendi bolygók. So there are 7 lower planets. 7 alsóbrendű bolygó van. Atal, Vital, Sutal, Talatal, Mahatal, Rasatal and Patal at the bottom. A legalul van Patal. Yeah. So see, there's these 7, they're referred to as the Billaswarga, or the subterranean heavenly planets. Ugye ezekre úgy is szoktak hivatkozni, mint a föld alatti mennyei bolygók. There are 3 types of Swarga. 3-féle Swarga van. There's the Divya Swarga, the heavenly planets which we all know about and hear about. Ugye a mennyei bolygók, amiről mind tudunk. Then there's the Bhauma Swarga. Akkor vannak a Bhauma Swarga, tehát ezek a remember there was the Bhu-mandala. Ugye emlékeztek, volt a Bhü-mandala. Jambudvip, the smallest island on the Jambudvip a legkisebb sziget. And of the 9, there's one which is Bharatvarsha, and the other 8 are heavenly. És ugye emlékeztek, hogy a legkisebb a Bharatvarsha, és a többiek azok mennyei jellegűek. Yeah. So those 8, they're Bhauma Swarga, earthly Swarga. Ezek ilyen földi jellegű And then there is the Billa Swarga. És akkor vannak ezek a mély föld alatti. The 7 lower planets are called Billa Swarga.
Ezeket így hívják, hogy billa, svarga. Subterranean heavenly planets. Föld alatti mennyei bolygók. These are all underground. Ezek mind a föld alatt vannak. Very dark. Nagyon sötétek. Light is provided by serpents who have a jewel in their heads. A fényt olyan kígyók adják, akiknek a fejükön van egy ékkő. These heavenly planets are very advanced. Ezek a mennyei jellegű bolygók nagyon fejlettek. Yeah, so these lower planetary systems are very technologically advanced. Technikailag ezek nagyon fejlettek. Technology is a very dangerous thing. Szóval igen? Technology is a very dangerous thing. Igen, a technológiai haladás nagyon veszélyes dolog. There's amazing facility for enjoyment. Tehát ott is nagyon sok lehetőség van az élvezetre. But the inhabitants of these places are very low in consciousness. De ezeknek a bolygóknak a lakosai nagyon alacsony szinten vannak tudatilag. They have demonic consciousness. Eléggé meglehetősen démonikus tudatuk van. So you've heard of Daityas, Danavas and Nagas. They all reside in these lower Ezek mind planetary ezeken az systems. alsó bolygókon vannak. They're visually very beautiful, Így szemre nagyon szépek, but in consciousness they're demonic. de a tudatuk az démonikus. And we see that in this world too, to a Tehát degree. ugye ebben a világban is látunk bőven ebből. You know, there's elements of the, Prabhupada said sometimes that, these devotees, they're fallen demigods. So we have elements of the Swargaloka, of the upper planetary systems here, and we have elements of the lower planetary system here. It's in the middle. Tehát ugye itt a Földön vannak elemei a felső bolygórendszer tulajdonságainak, és az alsó bolygórendszer tulajdonságainak So sometimes we see people who have many opulences, they have beauty, wealth, power, etc. But in consciousness, they're demonic. Igen, hát tudunk olyan személyekről, akiknek szépségből, vagyonból, hatalomból bőven jutott, de tudati szinten a tudatok az démonikus. These qualities are a product of pious activities. Ezek a tulajdonságok a jámbor cselekedeteknek az eredményei. But everything in this material realm is very mixed. Ugye az anyagi világban minden nagyon vegyes. Some pious, but then some impious. Van egy kevés jámbor, és vannak nem jámbor dolgok. Okay, so there's patal. I've yet to find a Hungarian word for impious. Valaki tud egy jó magyar szót arra, hogy impious? Jámbortalan, nem ez nem. Milyen? Gaz? Bűnös. Jó, bűnös, az jó. Oké. Bűnös. Okay, and so there's patal, the lowest of the 7 planets. A Patál a legalsó ezen 7 bolygó közül. And then there are the hellish planets. És aztán vannak a pokoli bolygók. Intense descriptions of suffering in the hellish planets. Itt aztán nagyon, nagyon komoly leírások vannak, hogy milyen szenvedések vannak. Who's read? Ki olvasta ezeket a szenvedéseket? Scary. Ugye ez rémes, nem? Right? Igaz? I mean, okay, there's a picture. If you haven't seen the slides, Ha nem láttátok a diákat, then hold on to your seats. akkor most kapaszkodjatok. This is nasty. Nagyon csúnya. Look at that. Oh my God. We've probably been in this situation. Valószínűleg mi már megjártuk ezt a pokolt. Probably more than once. Talán többször is. Not very comfortable. Nem valami kényelmes. Not very pleasant. Nem valami kellemes. It could be you. Legközelebb te lehetsz az. Again. Megint. We have to avoid this situation. Nekünk ezeket a helyzetet el kell kerülnünk. Yeah. And so how do we do that? Hát hogyan? Yeah, okay, so first of all, what is the purpose of all of this? Végülis először is beszélünk arról, hogy mi a célja ennek. Is this a big fat God with a big beard sitting on a big throne thinking, I hate you and you're going to suffer? Itt van egy ilyen szőrös kövér ördög, és ott ül egy trón, és azt mondja, hogy most majd szenvedni fogsz. You deserve to suffer in hell for eternity. Burn in hellfire. De megérdemled, hogy örökösen a pokolba
a pokol tüzén szenvedjél. I've had many Christians say that to me when I'm distributing books Sok keresztény mondja ezt. in different parts of the world. Különböző... Once I was distributing books in one place, Egyszer valahol könyvet osztottam, and I was there, and there was this Christian, and he was getting more and more annoyed by the books that were going out. He just saw, for him, nothing was happening. Everyone was ignoring him, and me, just books were just going. És volt ott egy ilyen keresztény, akit egyre jobban dühített, hogy a könyvek mennek ki egyik a másik után. So then he stopped his preaching. És akkor abba hagyta, ott prédikált, és akkor abba hagyta a prédikálást. And I think at last he stopped. He'd be quiet. He was quiet. És akkor csendben maradt. And then he got a sign. És akkor egy táblát And it said, Jesus loves you. tett föl, hogy Jézus szeret téged. And he started marching. I was talking to someone, and he started marching around us, doing És parikram. valakivel éppen beszélgettem, és akkor ott ment körülöttünk ezzel a táblával. And he was saying, don't listen to the Hare Krishnas, they're going to burn in hellfire. Ne figyelj, ne hallgass a Hare Krishnásokra, ők örökösen fognak égni a pokol tüzében. You are going to burn in hellfire. Te is fogsz a pokol tüzében égni. You are going to burn in hellfire. Pokol tüzében fogsz égni. This was his mantra. Ez volt a mantrája. And holding up, Jesus loves you. Jesus loves you. So our conception of hell is very different. A mi felfogásunk a pokolról nagyon eltér ettől. It is the purpose of this is a short, sharp shock. Ennek a célja egy rövid, éles, megrázó élmény. Do not misbehave. Ne rosszalkodj. Learn the lesson. Tanuld meg a leckét. This is not eternal. Ez nem örök, It's a brief period, ez egy rövid periódus, so that an impression is created in the consciousness. és akkor a tudatban egy benyomást tesz. What do we take with us? Mit viszünk magunkkal? We don't take the body. We don't take the body. Mi nem tudjuk magunkkal vinni a What we testünket. take with us is our consciousness Amit tudunk magunkkal vinni, az a tudatunk. and the evolution of that consciousness. És ennek a tudatnak a fokozatos fejlődése. How much realization have we had? Mennyi megvalósításunk van. And this gives a certain realization. És ez ad egy bizonyos megvalósítást. So there are actually unlimited hellish planets. Tulajdonképpen megszámlálhatatlanul sok pokoli bolygó van. If I remember correctly, Bhagavatam describes 28. Azt úgy emlékszem, hogy a Bhāgavatam 28-ról beszél. And all of them are there in order to guard us against particular sinful activities. És ezek a bolygók egy-egy bűnös cselekedet elkerülésére figyelmeztetnek. So from the perspective of eternity, it's a little slap on the wrist. Ez Don't do it tulajdonképpen again. ez csak az örökké valóság felől nézve, ez csak egy körmös. Slap on the wrist, don't do it again, carry on. Ne csinálj többet, hanem folytasd, menj tovább. Quite intense, Elég intenzív, but who remembers it? de ki emlékszik rá? Krishna allows us to forget. Krishna megengedi, hogy elfelejtsük. If you remember this, Hogyha erre emlékszel, then imagine the nightmares you'd have. akkor képzeld el, hogy milyen rossz álmaid lennének. Krishna is very kind. Krishna nagyon kegyes. He gives matas mitirgyanam apohanam cha 15:15 Gita. He gives remembrance, knowledge and forgetfulness as is appropriate. Tehát ugye a Bhagavad Gita 15. fejezet, 15. vers, hogy Krishna adja az emlékezést és a feledést a megfelelően. Everything we experience is a learning process. Minden, amit megtapasztalunk, az egy tanítási folyamat része. Punishment, correction is also part of that learning process. A büntetés és a kiigazítás szintén ennek a tanulási folyamatnak a And része. everything we go through in this life is also part of that learning process. És minden, ami történik velünk ebben az életben, az is egy tanítási folyamat A része. devotee looks at this world and is constantly looking to learn.
Egy bakta úgy tekint a világra, hogy folyamatosan tanulni akar. A devotee understands that not a blade of grass moves without his sanction. Egy bakta megérti, hogy még egy fűszál sem hajol meg a megfelelő engedély nélkül. And that's even more pronounced as devotees. És ez még erősebb egy bakta esetében. And therefore one looks and thinks, okay, I'm experiencing this, Krishna has allowed this to happen. He's Upadrishta Anumanta, he's overseer and permitter. He's allowed this to happen for me to learn. Ugye, hogyha történik valami, akkor mi úgy tekintünk erre, hogy ez Krishna azért engedte meg, hogy megtörténjen, hogy tanuljunk belőle. What does Krishna want me to learn? Mit akar Krishna megtanítani nekem? And this is the fundamental glasses which a devotee wears constantly. What should I learn? Egy baktának állandóan egy ilyen szemüvegen át kell nézni a dolgokat. What is Krishna's Mit kell purpose tanulnom? Mi Krishnának a célja ezzel? How is Krishna trying to mold me in this experience? Hogyan próbál ezzel a tapasztalattal engem alakítani Krishna? Krishna has one fundamental purpose. Krishnának van egy alapvető célja, One fundamental purpose even through this. még ezzel is, To bring us closer to him. hogy közelebb vigyen minket magához. This is Krishna's ultimate purpose. Ez Krishna végső célja. He has everything. Neki mindenne megvan, There's nothing he needs de nincs semmire szüksége apart from us. Rajtunk kívül. This is the only thing which he wants and needs. Needs. Ez az egyetlen dolog, amit ő akar. Minket. Okay. Holding all of this up. Ki az, aki ezt az egészet fenntartja? The mighty, very, very strong, invincible Ānanda Caitanya. A hatalmas, nagyon erős, legyőzhetetlen Ānanda Caitanya. So he's at the bottom of all of this, holding it all up, stronger. Tehát ő az, aki ezt az egészet tartja a fején. Yeah. Fejein. So just to summarize, we've been through, Tehát this is the vertical analysis of ez the a universe, vertikális elemzés, upper planetary systems, felső bolygórendszer, between Dhruvaloka and the moon, the Svargalokas, ugye a Dhruvaloka és a hold között a Svargalókák, Bhuvaraloka, Bhuvarloka, Bhuloka, Bhuloka, lower planetary systems, az alsó bolygórendszerek, hellish planets, a pokoli bolygók, and Ānanda Caitanya somewhere down here. és ott carrying valahol lent all- Ānanda Caitanya, aki fenntartja ezt az I haven't egészet. read anywhere about how much it weighs, but it's probably quite a lot. Nem számoltam ki, nem is olvastam se, hogy ez milyen súlya van ennek, de azért valószínűleg eléggé nagy. Okay, I won't go through this again in the interest of time. Horizontal, you remember all of this, I've said it a few times now. Most már egy párszor elmondtam. Vertical, A vertikális, horizontális, vertikális, and now a it's the mozgások. movements. Na most beszéljünk a mozgásokról. The planetary orbits. Ugye vannak a bolygópályák, That leads us to understand a little bit about the zodiac and akkor nakshatra ez egy stars. kicsit kell valamit megérteni az nem, pillanat, a zódiákus, hogy mondják ezt magyarul? Csillagjegyekről, köszönöm szépen. Ish. Én írtam. And the movements of the sun and the moon. Ugye a nap és a hold mozgása, Day, night, months and seasons. nappal éjszaka, hónapok és évszakok, The phases of the moon a holdfázisok, and eclipses. napfogyatkozások. A key element to all of this Ebben az egészben a legkulcs elem is shaped like a dolphin. egy delfin alakú valami. The Bhagavatam talks about Shishumara. It's a formation. Ez a Bhāgavatam beszél a Sisumáráról, ami egy formáció, egy It's not any old alakzat. dolphin. It's a transcendental dolphin.
Ez nem egy földi delfin, ez egy transzcendentális delfin. And the pivot of all of this, as I said, is Dhruvaloka. És ahogy mondtam, a tengelynek az egésznek Dhruvaloka. Everything else is pivoting on and centering around the tip, the tail of this dolphin, which is Dhruvaloka. Ugye, és minden más a Dhruvaloka körül, ami ennek a delfinnek a úszonyának a hegye, a körül kering. So yogis meditate. When yogis meditate, they visualize the entirety of the cosmic landscape. Amikor a jogik meditálnak, akkor az egész univerzumot ebben a formában vetítik maguk elé. And as they're doing so, they see that it's dolphin-shaped. Tehát is, ahogy így meditálnak, látják, hogy ennek ilyen delfin formája van. Shishidanitai Vijay Guranga ki! Jai! So when a yogi is meditating on a clear night sky, A jogák meditálnak egy tiszta éjszakai égbolt alatt. he sees Dhruvaloka, Látják a Dhruvalókát, and he may be able to see some of the other planets. és talán látnak néhányat a többi bolygóból is. Definitely sees various stars, Biztos, hogy látnak jó pár csillagot, and they all look like a transcendental dolphin. és ezek mind úgy néznek ki, mint egy transzcendentális delfin. It's another picture. If Ez you is look at egy observatories, then you can see there's almost this shape of a dolphin. Láthatjátok, hogy ez tök úgy néz ki, mint egy delfin. There's another Itt is van egy. picture. Yeah, so the shape of a dolphin. So yogis meditate on this. És a jogik ezen meditálnak. Shishumara. Sismára. So there is Bharatvarsha. És akkor itt van Bharatvarsha. So I basically covered the horizontal, the vertical, and the movements in brief. És akkor most beszéltünk a horizontálisról, a vertikálisról, és nagyon-nagyon röviden a mozgásokról. Because I want to spend a bit of time just focusing on what is the purpose of all of this. Szeretnék, azért sietünk, hogy tudjak egy kicsi időt tölteni azzal, hogy miért is van ez mind. You can look into the details yourselves. Ti megnézhetitek a részleteket magatok. A summary helps to give it a place. Ez az összegzés azért van, hogy valahogy elhelyezze ezt az egészet. So as we mentioned, Bharatvarsha of all places is really glorified as the place to be. Ugye a Bharatvarsát az összes hely közül azért dicsőítik, mert ez a legjobb hely. And we can see that there's this river. Látjuk, ott van ez a folyó. You have all this material realm. Itt van ez az egész anyagi birodalom. With all its potential. És az összes lehetőség. For sense enjoyment. Az érzékkielégítésre. Religiosity. A vallásosság. Economic development. Gazdasági fejlődés. Pious and impious activities. A jámbor vagy bűnös cselekedetek. Dharma, artha, kama, moksha. Ugye ez a... Yeah. All these things. We have so many opportunities here. Annyi lehetőség van itt. So many opportunities to become entangled in this forest. Annyi lehetőség van, hogy ebbe az erdőbe belebonyolódjunk. Ultimately, what separates us is our desire. Végső soron, ami elválaszt minket, az a vágyunk. A devotee should regularly ask themselves, what do I really want? Egy baktának rendszeresen fel kell tenni magának a kérdést, mit akarok igazán? And fine, if I'm going to ask you now, then everyone will say, we want Krishna. És persze nyilván azt fogjuk mondani, hogy Krishnát akarjuk. Of course, what else do we want? Hát persze, mi mást akarhatnánk? We all know the right answers. Tudjuk a helyes választ. You need to be around Krishna consciousness for 5 minutes to know what the right answers are. Tulajdonképpen az első 5 percben ezt megtanuljuk, amikor megérkezünk a Krishna tudatba. In my heart of hearts. De vajon a szívünk legbelső zugában, in the innermost chambers of my heart, a szívünk legbelső kis kamrájában,
What do I really Mit want? akarunk igazán? There may be material desires. Lehet, hogy maybe material There may be desire. material desires. Lehetnek anyagi vágyak, But have I decided that I really want to reject those material desires? de vajon tényleg elhatároztam, hogy ezeket az anyagi vágyakat elutasítom? Is that established in my heart? Ez tényleg jól befészkelte magát a szívembe? They may be there. Lehet, hogy vannak ott, They may be strong, lehet, hogy erősek, but I don't want them. de én nem akarom őket. And I'm committed to the path of giving them up. És el vagyok kötelezve azon az úton, hogy ezeket feladjam. So we have to analyze. Pardon? We have to analyze and move in that direction. Tehát elemeznünk kell a vágyainkat, és ebbe az irányba kell haladnunk. Because it's all about desires. Mert ez az egész a vágyakról szól. Spiritual life is all about desiring. Az egész lelkélet mind a vágyakról szól. And if you don't desire Krishna, Ha nem vágysz Krisnára, then at least desire to desire. legalább arra vágyjunk, hogy vágyjunk. Because that will also come true. Mert akkor ez is meg fog valósulni. So then when we look at the world and we look at the whole complex network and system, Hogyha megnézzük a világot és az egész összetett hálózatot és rendszert, there's various options. vannak különböző opciók. We can look at the world, Tudjuk nézni a világot, we can look away from the world, elfordulni a világtól, or we can look beyond the world. vagy tudunk a világon túllátni. Let me explain what I mean by Hadd these magyarázzam various- meg egy kicsit, hogy hogyan értem. Looking at the world. Ugye nézni a világot. Some see the material world as an object of enjoyment, Vannak, akik úgy tekintik a világot, mint egy élvezett tárgyát, sense gratification. érzékkielégítés. This is known as a path of karma. Ezt úgy hívják, hogy a karma útja. There are various types of sense gratification. It may be physical or it may be mental. Különféle érzékkielégítések léteznek, lehetnek ezek testiek vagy elmebeliek. The ultimate result of these endeavors is frustration. De a végső eredmény ennek frusztráció. And Krishna rubber stamps that. He says this material world means dukkhalayam ashashvatam. És Krishna ezt itt teljesen egyértelműen besorolja, hogy ez a világ dukkhalayam asásvatam. We can go through it, Lehet átmenni rajta, or we can listen to him, take the shortcut. vagy pedig lehet egy rövid úton levágni az egészet. So oftentimes we may endeavor for so many material things, Nagyon sokszor vágyunk, vagy törekszünk anyagi dolgokra, but we fail to achieve them. de nem sikerül elérnünk. Frustration. Frusztráció. Sometimes we get the things that we're endeavoring for, Néha megkapjuk azokat a dolgokat, amikre törekszünk, but the experience is a letdown. de az élmény az csalódás. Frustration. Frusztráció. Sometimes we get those things. Néha megkapjuk ezeket a dolgokat, We get some taste, some gratification from them. kapunk egy kis íz belőle, egy kis érzékkielégítést, But that gratification, the taste only lasts so long, de ez a megelégedettség ez nagyon rövid ideig tart, and then it's gone. és And when elmegy. it goes, frustration. És az eredmény frusztráció. Even devotees who are practicing spiritual life, Még ez baktáknál is előfordul, akik a lelki gyakorlatot végzik. chant Hare Krishna, Énekeljük a Hare Krishnát, read Bhagavad Gita, Śrīmad-Bhāgavatam, olvassuk a Bhagavad Gitát, associate Śrīmad-Bhāgavatamot, with devotees, do service. társuljunk a baktákkal, csináljunk szolgálatot. But if my purpose of practicing spiritual life is as a vehicle for material prosperity or happiness, De hogyha nekem a lelki élet, az odaadó szolgálat végzése, az csak egy eszköz arra, hogy anyagi boldogságot érjek el, and God is like a cosmic order supplier, és akkor Isten az úgy viselkedik, vagy úgy számomra olyan, mint egy ilyen, hát mondjuk ilyen ételfutár,
who I approach akit csak megközelítek azért, hogy when I'm in my time of need. amikor szükségem van rá, vagy bajba vagyok. I really approach him with my heart when I really need him. Igazán akkor közelítjük meg őt, amikor valami szükségben vagyunk. Then we'll also experience frustration. De akkor is frusztráció lesz a vége. That's the karma path. Ez a karma útja, a cselekvés útja. So this whole creation, the whole universe, and the unlimited universes of this material realm are there to teach us that this option leads to frustration. Tehát ez az egész univerzum mindenestül arra tanít minket, hogy ennek az opciónak a vége a frusztráció. Then we can look away from the world. Akkor el lehet fordulni a világtól, Reject the world. elutasítani a világot, Cast it aside. félredobni. I don't want to have anything to do with it. Semmit nem akarok ettől a It's a világtól. useless place. Ez egy használhatatlan hely. A world where communication is wireless. Ugye egy olyan világ, ahol a kommunikáció drót nélküli, Politics is shameless. a politika meg szégyen nélküli, szégyentelen, People are jobless. az emberek állástalanok, Desires are endless. a vágyak végtelenek, And people conclude everything's useless. és akkor azt mondja, arra jutnak az emberek, hogy az egész haszontalan, tehát ez egy talantelen világ. So when people either don't find success in satisfying their desires, Tehát ugye, hogy az emberek nem belátják, hogy nem sikeresek a vágyaik elérésében, then they develop a sense of rejection of the material world. akkor itt kifejlesztik magban azt, hogy ők elutasítják ezt az anyagi világot. They want to escape the material world. Ki akarnak szállni ebből. Yeah. And Stop the earth, I want to get off. You know this? no, stop the earth. I want to get off. It's good. Can magyarul? Stop the earth. I want to get Állítsátok off. meg földet, ki akarok szállni. Yeah, and you just think, okay, it's all illusion. És Everything akkor azt is. mondja, hogy ez minden illuzórikus. And in this way, people desire to enter a spiritual void. This is why the Brahma-jyoti is a very attractive place for some. És akkor ennek az emberek számára ők azt akarják, hogy a semmibe, az ürességbe menjenek. Ezért vonzza őket a Brahma-jyoti. When people just disappoint us. Amikor az emberek csak kibuktatnak minket. And then an individual feels, I want to be in a place where I don't have to deal with people. Akkor arra jut az illető, hogy most már egy olyan helyre akarok menni, ahol nincsenek emberek. So then people want Brahma-jyoti. Akkor a Brahma-jyoti felé This is tendálnak. Gyan. Ugye ez a gyán, The Brahma-jyoti is the ultimate point of Gyan. a Brahma-jyoti a gyánnak a végső pontja. But as 10th canto describes, Patanti adonadrita yushmad angrayaha, it says that ultimately an individual will fall down from that position also. De a 10-ének mondja, hogy nem 10. Igen. Mondja, hogy az ember végső soron ebből a helyzetből megint le fog esni. So ultimately that also leads to Tehát frustration. végső soron ez is frusztrációra vezet. So then Bhagavatam is proposing not karma yoga, not jnana yoga, but the middle path. Tehát a Bhāgavatam azt ajánlja, hogy a kettő se ezt, se azt nem ajánlja, hanem a kettő között. This is a process Ez a of középút. bhakti yoga, Ennek a folyamata a bhakti yoga. mature spiritual life, Érett lelki élet. where an individual doesn't grab the world for his own sense gratification, Ebben a helyzetben az illető nem ragadja meg a földet, hogy tehát a világot, hogy érzékkielégítésre használja. doesn't reject the world as a useless place where you don't want to be, Nem is utasítja el, mint egy haszontalan helyet, ahol nem akar lenni. or as non-existent. Vagy mint hogyha nem állítja, hogy ez nem létezik. Many devotees in the beginning of their spiritual lives will either be struggling with the first,
Tehát sok bakta, amikor kezdi a lelki életet, akkor what does it mean the first? Struggling with this sense gratification. Tehát így küzd az elsővel, tehát az érzékkielégítéssel. Or in diving into the second, just rejecting everything. Vagy bele merül a másodikba, hogy mindent elutasít. Or a mix of the two. Vagy a kettő között, kettőnek a keveréke. But neither of them is really the mature approach to spiritual life. De egyik sem egy érett megközelítés a lelki életben. You know, at the beginning, devotees will find it difficult to sometimes with this jnana yoga, because you've rejected everything, it's difficult to relate to things of this world anymore. Ugye, hogyha valaki a gyána útját követi, és mindent elutasít, akkor onnantól kezdve nagyon nehéz viszonyulni a dolgoknak a realitásához. Sometimes you see devotees just want to reject their families fully. Például sokszor látjuk azt, hogy bakták el akarják utasítani a családjukat. And just reject the world, but in Krishna consciousness we embrace. De a Krishna tudatban mi elfogadjuk. And we consider that everything can be used in Krishna's service. És úgy gondoljuk, és úgy tudjuk, hogy mindent fel lehet használni Krishna szolgálatában. We look beyond the world, beyond the conception that this is the material world. Tehát túl akarunk jutni azon a fogalmon, amit az anyagi világ jelent. Because everything in this world can be engaged in Krishna's service. Mert ebben a világban mindent le lehet foglalni Krishna szolgálatában. And this is there's the thesis, the antithesis, and the synthesis. Ugye tézis, antitézis, szintézis. So Bhakti Yoga, Krishna consciousness is the synthesis of these two. A Bhakti Yoga, a Krishna tudat, ezenek a kettőnek a szintézise. And this is Yukta Vairagya. És ez a Yukta Vairagya elve. Engaging whatever we have access to in service to Krishna. Bármink van, bármihez van hozzáférésünk, foglaljuk le az odaadó szolgálatban. So this human form of life is really an opportunity for us to and the process of Krishna consciousness is really the opportunity for us to really perfect our Krishna consciousness. Tehát ez az emberi létezés, ez a legjobb helyzet arra, hogy a Krishna tudatot tökéletesítsük magunkban. All of the obstacles, minden akadály, all of the complexities, they can easily be overcome. Minden bonyolódás legyőzhető. There's a nice verse in the 6th canto. A 6. énekben van egy szép vers. When Chitraketu Maharaj, he's going past Lord Shiva. Amikor Chitraketu Maharaj elhalad az Úr Shiva mellett. And Lord Shiva is reciting the Śrīmad-Bhāgavatam. Az Úr Shiva a Śrīmad-Bhāgavatamot énekli. And he has an assembly of great sages. És ott van egy nagy bölcsekből egy hallgatóság. But on his lap, de az ölében is his wife Parvati. Ott van a Parvati, a felesége. And Chitraketu just sees this scene. Chitraketu látja ezt a jelenetet. He's speaking such elevated topics to such elevated personalities. Hogy egy ilyen nagyon magas témáról, ilyen magas személyiségeknek beszél. But there on his lap is his wife. De ott van az ölébe a felesége. It's quite an unconventional scene. Nagyon furcsa jelenet. So then Chitraketu sees this and he starts laughing. És akkor Chitraketu látja ezt és elkezd nevetni. So Parvati sees this. Parvati látja. And a little like a husband, she has a temper. És ugye kicsit olyan, mint a férje neki, ő is egy kicsit hirtelen haragú. She says, "How dare you laugh at my husband?" És azt mondja, hogy mersz nevetni az én férjemen? He's the great Lord Shiva. A nagy úr Shiva ő. And you laugh at him. És kineveted? So then she curses him. És akkor megátkozza. She curses him that he will have the body of a demon in his next life. És megátkozza, hogy a következő életében egy démon testet kapjon. Chitraketu has no bad intention. Chitraketu nem volt rossz szándékkal. What would you do? We've all been wrongly accused of something. Mindannyiunkkal előfordult már, hogy tévesen hibáztattak, vagy vádoltak minket valamiben. He doesn't try and defend himself.
Nem próbálja megvédeni magát. He doesn't try and clarify the situation. Nem próbálja kimagyarázni magát. He doesn't counter curse. Nem átkoz ellen, viszont átkoz. Doesn't get angry either. Nem is lesz mérges. He smiles. Mosolyog. Folds his hands. Összeteszi a kezét. And peacefully leaves. És békésen elmegy. And Parvati is like, hold on, that was so odd. És Parvati azt mondja, ez furcsa. I don't understand this guy. Nem értem ezt. Who is he? Didn't Ki he ez? understand what I just cursed him? Most átkoztam meg. Like, you know, is he stupid? Sorry? Is he stupid? Buta? So then Lord Shiva says, no, Az Úr Siva viszont azt mondja, nem. this is a Vaishnava. Ő egy Vaisnava. And then he says a beautiful verse. Ez egy nagyon szép vers. He says, Narayana parasarve nakutaschanya bhibhati svarga apavarga narkeshu apitulyartha darshanaha. He says, Narayana parasarve, for those devotees who are fully surrendered to the Lord. Azok a bakták, akik teljesen meghódoltak az Úrnak, Fully surrendered, they have no other interest. teljesen meghódolva, tehát nincsen saját érdekük, Nakutaschanya bhibhati, they do not experience fear. azok nem félnek, nem ismerik a félelmet. You have these t-shirts, right? This brand, no fear. Vannak ezek a pólók, hogy no fear, nincs Whenever I félelem. see this brand, then I think of this verse. Mindig, amikor ezt a feliratot látom, mindig ez a vers jut And the eszembe. second thing I think of is Prabhupada's name. Pardon? Prabhupada's name, Második viszont Prabhupád neve. Abhay. Abhay. Bhai means fear. Bhai azt jelenti Prabhupada félelem. is Abhay. Abhay azt No jelenti fear. félelem nélküli. We're the children of Prabhupada. He has no fear, therefore we should have no fear. Mi Prabhupád gyermekei vagyunk, tehát ugye ő a neve is azt mondja, hogy nincs félelem nélküliség, tehát nekünk sem kell félni. No fear, why? Miért nem kell félni? Because I can bench press 200 kilos. Sorry, bench press, tehát ki Lift tudunk nyomni 200 200 kilót a padon, Or, you know, I know Kung Fu. vagy kungfuzok. No, we have no fear because Narayana Parasarve, because we are fully surrendered to the Lord. Mert azért nem, mert mi teljesen meghódoltunk az Úrnak. And therefore Krishna Marike Rakeke Krishna Rakeke Marike. If Krishna wants to harm you, nothing can protect you. But if Krishna wants to protect you, nothing in the universe can harm you. Tehát, hogyha ez ugyanúgy, mint hogyha akit Krishna meg akar ölni, senki nem tudja megvédeni, de hogyha valakit Krishna védelmez, akkor az egész univerzumon senki nem tudja elpusztítani. So Nakutaschanya Bibhuti, these devotees, they have no fear. Tehát ezek a bakták, ezek nem félnek. Swarga, Apavarga, Narkeshu, if you send them to Swarga, heavenly planets, Apavarga, the place of liberation, all the hellish planets, all are equal. Tehát az ilyen számára akár egy mennyei bolygó, akár egy pokoli bolygó ugyanaz. There is no difference. Nincs különbség. Because for a devotee, he always has his bead bag. Az always has? A bead bag. A bead bag? Yeah, okay. Tehát ez azért nem kell félnie, mert egy baktának mindig ott van a dzsapazsákja. Always has Bhagavatam. Vagy ott van a Bhāgavatam. And even if you don't have those things, még ha ezek nincsenek is meg neked, like if you read this book Salted Bread of the devotees in the Soviet Union in the 80s who were tortured, they didn't even have bead bags, beads. Tehát ugye, hogyha még ezek nincsenek is, mint például a 80-as években a Szovjetunióban voltak bakták, akiknek nem volt dzsapájuk, dzsapazsákuk. So they got bread. They were served bread. Akkor abból a komisz kenyérből, amit kaptak a börtönben, They got bread and they made gyúrtak golyókat, és abból fűztek dzsapát maguknak. So they made beads from there, from bread. And they chanted like that. És énekelték a szent nevet. Because no one and nothing can steal this. Your head, chanting. You can always remember Krishna. Hogyha dzsapázol, mindig emlékezhetsz Krishnára. But like I begun, this eagerness
to know Krishna. Ugye ezzel kezdtem, hogy ez a szomj, ez a tudás szomj, hogy mi ismerjük ön Krishnát. This whole discussion that we've gone through today, and it's important. Mindaz, amit ma megbeszéltünk ma, és ezek persze fontos dolgok. Yeah, the structure of the universe, it helps us to a few key lessons which we should take from it. Ugye az univerzum szerkezete, ebből van egy pár tanulság, amit haza kell vinnünk ebből. If this universe is so great, ha ez az univerzum ilyen hatalmas, so beyond my conception, ennyire felfoghatatlan számomra, and it's the smallest of all universes. És még ez az összes univerzum közül a legkisebb. Our Brahma has 4 heads. És a mi Brahmánknak csak 4 feje van. Smallest Brahma. Ő a legkisebb Brahma. 4 heads is nothing. 4 fej, semmi. Some Brahmas have 100 heads. Vannak Brahmák, akiknek 100 feje van. 1000 heads. 1000 feje van. 1 million heads. 1 millió feje. God knows where it stops. Tehát Isten tudja, hogy ez hol van a vége ennek. Once our Brahma was invited to a party. Egyszer az mi Brahmánkat meghívták egy buliba. And he thought he was the one guest. És azt hitte, hogy ő lesz az egyetlen vendég. Special guest. Hogy ő a fő vendég. Brahma, ugye? And then when he got there, és akkor odaért, he saw a Brahma with 10 heads. Akkor látta, hogy ott van egy Brahmának 10 feje van. And he started to feel a little, és akkor ott egy kicsit his confidence just dropped. A magabiztossága egy kicsit lecsökkent. And then he saw Brahma with 1000 heads, a million lát egy Brahmát egy etc. 1000 fejjel, 1 millió fejjel. And he realized this little old Brahma with 4 heads is the most insignificant of all of the Brahmas. És akkor rájött arra, hogy ő a 4 fejével az összes Brahmák közül a legjelentéktelenebb. And the universe that he's presiding over, out of all of the unlimited universes, is the smallest and the most insignificant. És hogy az az univerzum, a sok-sok nagy univerzum mellett, aminek ő a főnöke, hát ez egy kis jelentéktelen kóceráj. So we have to absorb this fact. I'm Anu, he is Vibhu. Meg kell értenünk, hogy én Anu vagyok, és ő meg Vibhu. Kicsi, és ő meg nagy. And I should worship Krishna. Tehát nekem imádnom kell Krishnát. I have to be eager to know Krishna. Mohónak kell lennem arra, hogy Krishnát megismerjem. To love Krishna. Hogy szeressem Krishnát. I'm so insignificant. Én annyira jelentéktelen vagyok. Don't take the illusion too seriously. Ne vedd ezt az illúziót túl komolyan. Remember this. Do not take this illusion of this material world and our little lives and our little existence too seriously. Tehát ezt jegyezzétek meg, hogy ne vegyük ezt az illúziót, ezt a világot, ezt a mi létezésünket, életünket túlságosan komolyan. Separate yourself from this existence a little bit. Egy kicsit válasszuk le a létezésünket erről. And put as much energy as you have in your pursuit for Krishna. És mindazt az energiát, amink van, fordítsuk arra, hogy keressük Krishnát. Otherwise, this is a maze. Egyébként ez egy útvesztő. This material realm is a maze. Ez az anyagi birodalom, ez egy útvesztő. A labyrinth. Labirintus. Easy to get lost. Nagyon könnyen el lehet tévedni benne. We have a golden opportunity here. Egy csodálatos, aranyértékű lehetőségünk van. Such a wonderful, amazing opportunity to become Krishna conscious. Csodálatos és lenyűgöző lehetőség arra, hogy Krishna tudatossá váljunk. So Bhagavatam is constantly pointing us towards this. Az egész Bhagavatam állandóan e felé irányít minket. Become eager for Krishna. Legyél mohó Krishnára. Invest all your energies in becoming Krishna conscious. Minden energiádat arra fordítsd, hogy Krishna tudatossá válj. Figure out how to live in this world. You got to do that, of course. Természetesen meg kell találnunk a módját, hogy megéljünk ebben a világban. But live in such a way that you can invest as much time, effort and energy in spiritual pursuits. De próbáljunk úgy élni, hogy minél több
energiát, időt tudjunk fordítani erre, hogy Krishna tudatossá váljunk. Okay, I'm going to stop. Most itt megállunk. I'm pretty impressed. It's 2 minutes to 1. Szóval nagyon tetszik, hogy sikerült most 2 perc múlva I egy. thought we'd go over today. Azt gondoltam, hogy ma csúszni fogunk. I'm going to ask if there's one question. Egy kérdés. Open it up. Any Manajis? Yes. Igen. Aminek az élmény? Aha. So if we forget our sufferings in hell, how will it teach us? Magyarul? Hogyha elfelejtjük a pokol élményét, akkor hogyan tanulunk belőle? The impression remains. Ad egy benyomást. Naturally you think, why am I receiving this suffering? Naturally the living entity thinks, why am I receiving such intense suffering? Természetes módon az élőlény felteszi a kérdést, hogy miért ér engem ennyi szenvedés? I must have done this. Biztos, hogy valamit csináltam. And this, ezt, meg ezt, meg ezt. Never again. Soha többet. Never again. Soha többet. So one tells oneself, I won't do this again. So one tells oneself, I won't do that again. Igen. Tehát azt mondja az illető saját magának, hogy ezt nem fogom többet csinálni. I mean, one of them is that you're fried in a vat of oil. Egy ilyen élve sütnek egy ilyen olajban. Yeah. Maybe you did that to some animals. Biztos ezt tetted bizonyos állatokkal. Anyway, so then one has that impression which is imprinted in the consciousness. És akkor ez a tudatunkban azért ez az élmény benyomódik. So the details one doesn't take with them. Tehát a részleteket már nem visszük magunkkal. But the impression. De a benyomást igen. The teaching. A tanítást. That goes in. Az bemegy. So he or she won't do that again. Hopefully. Reméljük. Nothing's guaranteed. One extra question. There's a choice. Van egy választék. Választás. But there's a choice. Van egy választás. And an individual may learn. Ugye az egyén az tanulhat belőle. Or they may not learn. Vagy nem tanul belőle. And they have to go through it again. És akkor viszont újra át fog menni. And we see in this world also people have a lesson and they still don't learn, and you see them making the same mistake sometime down the line. Ebben a világban is láthatjuk ezt egy életen belül, hogy valaki elkövet egy hibát, nem tanul belőle, és aztán később megint elköveti azt a hibát. And then you see again they're making the same mistake again and again and again. És ugyanazt a hibát újra és újra elkövetik. So then Krishna gives another lesson. Akkor Krishna ad neki megint egy tanítást. That may be here in this life, or it may be later, depending on what's most expedient. Lehet, hogy ebben az életben, lehet, hogy egy következő életben. Depending on what's most expedient. Attól függően, hogy miből tud jobban tanulni. And sometimes, unfortunately, if we don't get it, then Krishna has to make it a little more intense. Sometimes, if we don't get it, he has to make it a little more intense. Igen, és hogyha nem tanulunk az egyik tanításból, akkor a következő már erősebb lesz. And he increases the heat more and more. És tekeri föl a fokozatkapcsolót. Until we learn the lesson. Addig, amíg meg nem értjük. And the same in our lives here and now. The same goes in our lives here and now. És tulajdonképpen itt és most az életünkben ez ugyanúgy érvényes. Sometimes you see, either in your own life or in another's life, it's sometimes easier to see in another's life. Persze könnyebb a más életében ezt meglátni, mint a sajátunkban. But you see that, okay, they're receiving the same test, just different circumstances, different details, but the same test again and again and again. Lehet, hogy a körülmények egy kicsit változnak, de ugyanazt a tesztet megkapja többször is. Until we get the message. Mindaddig, amíg megkapjuk, mindaddig, amíg meg nem értjük az üzenetet. Until we mold
in the way that Krishna wants us to be molded. Mindaddig, amíg nem sikerül Krishnának úgy formálni bennünket, ahogy ő akarja. We have to be observant in order to understand Krishna's language. Nekünk meg kell figyelni, hogy megértsük, meg kell figyelni, történik, hogy megértsük Krishna nyelvét. Best is to ask the Vaishnavas. A legjobb az, ha megkérdezünk egy Vaisnavát. Krishna speaks through the Vaishnavas. Krishna a Vaisnavákon keresztül beszél. Yes. One extra question. Please. You said that the universe is multidimensional. I heard somewhere else that the spiritual world has unlimited dimensions. Now, if the dimensions of the universe is beyond 3, you see, the 3 we are used to, but is it unlimited or limited but higher? So is there a difference between the dimensionality of the universe and the spiritual world? So, Majaru? Igen. A kérdésem az volt, hogy hallottuk, hogy az univerzum az többdimenziós. Ugye mi megszoktuk a 3-at, rendben van. De azt is hallottam máshol, hogy a lelki világban megszámlálhatatlanul sok dimenzió van, hogy akkor vajon az univerzum az 3-nál több, de korlátozott dimenzió, vagy pedig végtelen dimenzió az anyagi világban is az univerzum. So it's described that in the spiritual world, a new color is created every day for the pleasure of Radhesham. Az le van írva, hogy Radhesham örömére minden nap egy új színt teremtenek. A new color every day. Minden nap egy új szín. Just imagine how variegated it is. Képzeljétek el, hogy mennyire változatos ez a világ. So our world that we live in is so limited. A mi világunkon belül élünk, az annyira korlátozott. The material realm is has its wonderful things, of course. Persze az anyagi világban is vannak csodálatos dolgok. But in comparison to the spiritual world, it's so limited. De a lelki világhoz képest, tehát nagyon-nagyon korlátozott. So in my understanding, tehát ahogy én értem, the material realm has multi-dimensions, but not unlimited dimensions. Tehát az én megértésem szerint az anyagi világ annak vannak további dimenziói, de nem korlátlan dimenzió. There is plenty of variety here also. Itt is azért van változatosság bőven. But the variety of the spiritual world is really unlimited. De a lelki világnak a változatossága az tényleg korlátlan. The nature of Vraja. Vraja means movement. Vraja azt jelent, Vraja means like the place, Vrindavan. Vraja means movement. Igen, ez mozgást jelent. Vraja is not a static place. A Vraja az nem egy statikus állóhely. It's constantly growing, expanding, both in size and experience. Ez állandóan kiterjed, nem csak méretben, hanem mint élmény is egyre bővül. So the intensity of the love between the inhabitants is always increasing. Tehát ugyanígy a lakói közötti szeretet is állandóan nő. The pastimes are always increasing. A kedvtelések is állandóan nőnek. Everything's constantly expanding and growing. Minden állandóan bővül és nő. So it's not a static place. Nem egy statikus hely. The material realm in comparison is boring. Az anyagi világ ezzel összehasonlítva egy unalmas hely. So the more we come in touch with that spiritual world, minél inkább kapcsolatba kerülünk ezzel a lelki világgal, with that spiritual reality, a lelki valósággal, the more we see that this material reality pales in comparison. Annál jobban látjuk, hogy ez az anyagi világ, ez egy sápadt szürke hely. Param drishtva nivartate. We have to get the higher taste. Meg kell kapnunk a magasabb ízt. Chant attentively. Figyelmesen tessék dzsapázni. Make those 2 hours the most important 2 hours of your day. Legyen az a 2 óra a napodnak a legfontosabb 2 órája. Understand what I'm doing now is the most important thing in the universe. Értsük meg, hogy amit most csinálunk, az a legfontosabb. And absorb yourself in reading about Krishna. És merülj el Krishnáról való olvasásban. Nothing better than Śrīmad-Bhāgavatam. Semmi sem jobb, mint a Śrīmad-Bhāgavatam. This is Krishna in literary form. Ez Krishna irodalmi formájában.
Daily read Bhagavatam. Olvasd naponta a Bhagavatamot. Do not let a day go by when you do not come in touch with Bhagavatam. Nem múljon el nap anélkül, hogy kapcsolatba kerülnél a Bhagavatammal. And if you do that, És hogyha ezt teszed, then more and more that spiritual world will become a reality. és ha ezt megteszed, akkor nap mint nap a lelki világ egyre valóságosabb lesz számodra. And it will help us to maintain a perspective on this material world. És segíteni fog abban, hogy megőrizzük ennek az anyagi világnak a helyes látását. So that we can practice this idea, don't take the illusion too seriously. És így tudjuk gyakorolni azt a gondolatot, hogy ne vegyük ezt az illúziót túl komolyan. Okay, so thank you. Köszönöm szépen. We have completed the 5th canto. Befejeztük az 5. éneket. And 11 chapters today. 11 fejezet. A lot of reading for you to cover. Jó sok olvasnivaló nektek. And we will continue with the 6th canto. És majd folytatjuk a 6. énekkel. This year. Valamikor idén. I'm planning, see, I have to go to Mayapur. El kell mennem Mayapurba. But I have tentative dates for April to continue with 6th canto. Vannak már ilyen előzetes időpontjaim áprilisra. I'll confirm those in a few weeks. Néhány héten belül ezt megerősítem. But we should complete the 6th canto in the month of April, that's the plan. A terv az, hogy a 6. éneket áprilisban megcsináljuk. And we'll go from there. És akkor majd onnan folytatjuk. Long term, the plan is to complete all 12 cantos, of course. Persze a hosszú távú terv az, hogy mind a 12 éneket valamikorra megcsináljuk. So let's all pray that we can do that at a good, steady pace in the coming months. Hát imádkozzunk, hogy az elkövetkező hónapokban ez haladhasson előre. Yeah, thank you so much for your attention. Köszönöm szépen a figyelmet. And I wish you all a wonderful Krishna conscious day, week. Szeretnék nektek egy nagyon csodálatos, Krishna tudatos napot, hetet, couple of months, hónapot, sok hónapot. I would also encourage devotees, please come to the temple. És szeretném biztatni a baktákat, gyertek a templomba. Consider this your home. Vegyétek úgy, hogy ez az otthonotok. For those who don't live here, and those who do live here, it's already your home. Persze, akik itt laknak, azoknak persze, hogy ez az otthona. And come participate in the morning program. És tessék részt venni a reggeli programban. If you don't live too far away, then come. Hogyha nem laktok túl messze, akkor gyertek. If you live in the temple, then please participate in the morning program too. Hogyha a templomban laktok, akkor is tessék részt venni a reggeli programban. No, devotees are pretty good these days. The temple is a very wonderful place to practice Krishna consciousness. A templom nagyon jó hely arra, hogy a Krishna tudatot gyakoroljuk. There's nothing better. Nincs jobb ennél. And Sangha, have good association. És legyen jó társulásatok. Okay, I could go on, I'm going to stop, thank you. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki! Jai! Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki! Jai! Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki! Jai! Jai! Haribol! Ānanda Caitanya Prabhu ki! Jai! Gaura Bhakta Vrinda ki! Jai!